Na sziasztok srácok, újra itt mindenkinek. Végre eljutottam én is, hogy megcsináljam magam kis tier listjét. Igazából már nekem ez egy régi dédelgetett projektem. Most jutottam el odáig, hogy végre belevágjak és ihletet kapjak, úgyhogy ez a mai videóban meg is történik. Amint láthatjátok, a Marvel és a DC univerzumos filmeket fogom górcső alá venni. Több kategóriát hoztam ennek létre. Nyilván ez az én szubjektív véleményem alapján fog kialakulni. Nem kritikusi hangvételbe szeretném, hanem úgymond egy kicsit felidézős, élménybeszámolós stílusban akarom ezt nektek átadni. Nézzük is, hogy milyen kategóriák vannak. A Best of, ezek nálam az abszolút kedvenc, amit bármikor újra tudok nézni, akár évek múltán is. Tehát ezek a top favorit filmjeim fognak ide úgymond bekerülni. A teljesen jó kategória, az kicsit hasonlít a Best ofhoz, de nyilván ezekben a filmekben azért vannak hibák, amik nekem mondjuk nem tetszettek, de ettől függetlenül egyébként ugyanúgy újranézősek, és akár a mozis első alkalommal is meg tudtam nézni, vagy több év távlatából is azt mondom, hogy teljesen jó filmek. Az elmegy vagy közepes kategóriába azokat a filmeket gondoltam, amikor így megnéztem, és így azt mondtam, hogy nem volt annyira rossz, de kiemelkedő vagy jó se volt, tehát ez a egynek elment, vagy ténylegesen közepes kategória. Ha szimplán nem tetszett, ez egy olyan kategória nálam igazából, hogy nem mondom azt rá, hogy rossz film, csak nekem nem tetszett. Tehát az én ízlés világomnak mondjuk nem jött be. Tehát semmiféleképpen sem nevezném ezeket a filmeket a rossznak, amik ebbe a kategóriába kerültek, csak nekem nem jöttek be. Ennyi az egész igazából. Van egy olyan kategória, hogy lehúzták, de én ettől függetlenül szeretem. Erre szokták azt mondani, hogy bűnös élvezet. Tényleg nem akartam ezt a nevet adni a kategóriának, mert ez olyan klisés, olyan sablonos, úgyhogy inkább úgy voltam vele, hogy olyan filmet fogok ide belevenni, amit tényleg a kritikusok, más nézők nagyon-nagyon lehúztak, ténylegesen nem jó értékeléseik vannak, mondjuk IMDb-n, viszont nekem a mai napig is kedvenceim. Na hát a borzalmas kategória az, amit soha büdös életben nem akarok újra nézni, egyszer is elég volt végig szenvedni, ezek a filmek fognak ide kerülni, és sajnos van azért ebből is egy 3-4-5 olyan film, ami ide beletartozik, egyértelműen. Ha nem láttam kategóriába, azokat fogom belerakni, amiket egyértelműen nem láttam, vagy nem is nagyon szándékozom megnézni, bár ismerve magamat mindig eljutok egyébként ugyanarra a pontra, hogy előbb vagy utóbb úgyis megnézem az adott filmet, maximum több év távlatával, vagy több év múltán, de valamilyen úton módon tényleg megszoktam egyébként nézni azokat a filmeket is, amik általában egyébként elsőre nem is érdekelnek. Na de csapjunk bele! Én megpróbáltam egyébként úgy két csoportra bontani, ugye a Marvel-es filmek, meg a DC-s filmek. Kezdjük a Marvel-esekkel, nagyjából úgy időrendben megpróbáltam őket egyébként összerakni, hogy ne az legyen, hogy tényleg hogy egyfolytában mondjuk csak Batman jön, csak Pókember, stb. Egy kicsit legyen ilyen kis úgymond változatosság. Nyilván az évszámok tekintetében azért nem pontos. Van, ahol lehet, hogy az egyik film hamarabb jött, valamelyik később jött. Nagyjából próbáltam azért összerendezni, hogy jó legyen itt egyébként a téma. Azt mondom, hogy csapjunk bele. Hát nyilvánvalóan ugye a Marvel filmes univerzumban, hát filmes univerzum ugye akkoriban még nem volt annyira Marvel univerzum, de két olyan filmet is találtam, amit utólag megtudtam, hogy egyébként kiadták a moziba, úgyhogy ez a legelső Punisher, a Megtorló című film, vagy akkoriban még úgy nevezték, hogy a Büntető. Hát én bevallom őszintén, hogy ezt nagyon régen láttam már, Dolph Lundgren a főszereplője, de gyerekként se tetszett annyira. Egy egyszer nézhetős akciófilm volt, nem mondom azt, hogy borzalmas, bár ezt is ugye nagyon lehúzzák, én ettől függetlenül azért nem gondolom borzalmas filmnek, úgyhogy én ezt a szimplán nem tetszett kategóriába bele is húzom. Na hát akkor kicsit menjünk tovább. Ebbe azért nem vagyok biztos, hogy melyik volt hamarabb, ugye, a tyúk vagy a tojás, ez esetben a Howard a kacsa. Én ezt gyerekkoromban nagyon szerettem, és VHS-en is kb. Rongyosra néztem. Nyilván mindenki utálja, bűnös élvezetnek nevezik, stb. Van benne igazság. Én úgy voltam vele, hogy felnőtt fejjel is megnézem, hogy hát ha tényleg az emlékek megszépítik-e ezt a filmet, vagy tényleg ennyire bűnrossz. És felnőtt fejjel is azt kell mondanom, hogy nem bűnrossz ez a film, nyilván nem a legjobb Marvel-es film, ezt ugye azért lassan 30 év után tudtam meg, hogy egyébként a Marvelhez tartozik, igen, ez így vicces, úgyhogy én ezt pont a lehúzták, de én a szeretem kategóriába húzom be szépen igényesen.
No, akkor kicsit ugrunk az időben, és elérkezünk 1998-hoz. A penge. Ehhez van egy olyan kis gyermekkori élményem, hogy a legjobb barátomnak a bátyja elhozta VHS-re, csináljunk akkor esti filmnézést, hát én imádtam, tehát a mai napig egyébként nagyon szeretem a Penge című filmet, úgyhogy ez nekem top kategória, ő a best of, tehát ezt bármikor újra tudom nézni. Menjünk is tovább, az X-Men. 2000-es X-Men. Én nagyon sokáig annyira nem ismertem az X-Men képregényeket, a rajzfilmből is csak egyszer-kétszer láttam, én tökre addig nagyon sokáig abban a hitben voltam, hogy egyébként rozsomák az X-Men, ugye állandóan ugye vele promózták ugye a dolgokat, és ugye akkoriban még kijött az HBO-ra, és még egy osztálytársamat kértem meg, hogy vegyék már fel nekem VHS-re, mert ugye akkoriban már nem volt nekünk HBO, és hát én imádtam egyébként, egyértelműen, tehát én gyerekként majdnem az összes ilyen szuperhős filmet, amit elsőre láttam, azért úgy a legtöbbje egyébként nagyon tetszett. És visszagondolva a dolgokra, mennyire jön be nekem ez az egész franchise, az egész X-Men univerzum. Nem tudom rájuk azt mondani egyébként, hogy nem jó filmek, mert egyértelműen az első trilógia azért sokkal kiemelkedőbb szerintem, mint amit később adtak ki. De egyértelműen nem tudom azt rámondani, hogy a világ legjobb filmje, vagy bármikor újra tudnám venni, mert azért számomra annyira nem jó filmek. Viszont, tehát közepesnek sem mondanám egyértelműen, tehát lehet, hogy új kategóriát kellett volna létrehoznom. A teljesen jó, a közepes, hozzunk létre még egy kategóriát ide. A közepestől feljebb, így jó lesz, nem? Közepes felé. Na, hát azért úgy időközben azért kijönnek ezek a kategóriák. Szóval ezt inkább ide húznám fel. Nem a teljesen jó kategóriát, tehát azért bármikor nem nézném újra, mert így tényleg így, amikor visszagondolok, akkor nekem egy kicsit unalmassá válik, de hát ez már az évek megszépíti az emlékeket, mondhatjuk úgy is. No. Hát a Pókember. A legelső Pókember film, ami igazából nem a legelső, mert ugye volt egy tévéfilmes 77-ben, de ezt nevezzük igazából az első filmes debütálásának a Pókembernek. Én igazából az egész trilógiát nagyon szeretem, nálam ott van a Best of kategóriába, úgyhogy én az első részt is behúzom, meg a második részt is egyértelműen, azt nagyon sokan mondják, hogy a legjobb Pókember film lett. Nekem egyébként még mindig az első rész még mindig jobban tetszik, viszont egyértelműen a második részt is nagyon szeretem. A harmadik résszel már úgy vagyok egyébként, hogy amikor megnéztem moziba, visszatérve az első filmet, nekem ez egyébként egy nagy élmény volt, még Déj nagyanyám adott mozira pénzt, hogy meg tudjam nézni, és egyedül mentem el megnézni, úgyhogy nekem az már egy nagy élmény volt, úgyhogy ez a szívemnek nagyon kedves egyébként ez a film. A második részt már édesanyámmal néztük meg, és a harmadik részt is, úgyhogy én édesanyámmal nagy moziba járósak voltunk, úgyhogy ezekhez külön érzelmi dolgok fűznek. Szóval a harmadik részt egyébként nem tudom úgy utálni, mint ahogy sokan utálják. Igazából még Venom nem jelenik meg benne, én ezt a filmet is nagyon szeretem. Nyilván amikor ilyen maraton tartok, hogy végignézem a trilógiát, ezt sose szoktam skippelni, úgyhogy nálam azért a teljesen jó kategóriába azért még belefér. Nyilván az emlékek is megszépítik a dolgokat, de ez még nálam ott van a teljesen jó kategóriánál. Penge 2. Ez is egy érdekes dolog volt, mert 2002-ben, amikor kijött a moziba, akkor ugye elmentünk még hugommal megnézni, és nekünk alá kellett írnunk egy papírt, mert ugye 18 pluszos volt a film, hogy hát saját felelősségre egyértelműen megnéztük. Sokan mondják, hogy ez a második rész jobb lett, mint az első. Nekem már ezeket a mutáns vámpírokat, hogy belevették, annyira egyébként nem jött be már akkor se. Nyilván vannak nagyon jó jelenetei ugyanúgy, mint az első résznek, úgyhogy én ezt is szintén a teljesen jó kategóriába tudom egyébként sorolni, mert amúgy attól függetlenül nagyon tetszik, és itt is, hogyha végignézem a trilógiát, akkor ezt semmiféleképpen nem skippelem, tehát meg is nézem. Tehát akkor esünk is rá a harmadik részre. Hát ezt már nem moziba láttam, ez nálam a PK-s korszak úgymond egyik filmje volt, ugye ezt mi már kikölcsönöztünk. Ez már nyilván nem lett olyan vérgőzös, nem lett annyira akciódús, mondhatjuk. Vannak ebben is jó jelenetek, de kicsit olyan volt, mint hogyha az egész szériai megvárat volna. Én amikor legelőször láttam, nem gondoltam rossz filmnek, viszont annyira nem is tetszett, mint az előző részek. Így, hogy újra néztem, akár felnőtt feje, vagy később, nem mondom azt, hogy felnőtt fejem, mert azért már akkor sem voltam azért annyira gyerek, de nem.
Nem tetszik ez a film egyébként. Szimplán nem tetszik. Szerintem megfáradt ez a sorozat, úgyhogy abszolút. Na, Daredevil. Ebből van egyébként 2 verzió is, a rendezői változat. Szerintem az sokkal, de sokkal jobb egyébként. A Daredevil alapjáratban egyébként nekem tetszett. Nem mondom azt, hogy a legjobb film, de tetszett. És egyedül a negatívum benne nekem Jennifer Garner volt. Tehát meg itt Colin Farrell se alakít olyan jól szerintem, itt nagyon szétripacskodja a karakterét. Ez a Daredevil nekem a közepes fele megyünk. Na, még az elmely vagy a közepesben még nem is került semmi. Na, a Hulk. A legelső Hulk film ugye 2003-ból, én a moziba egyértelműen nagyon szerettem. A legtöbb filmmel egyébként így voltam, hogy amikor moziban megnéztem, akkor az Isten, itt ez a legjobb film a világon. Aztán ugye amikor újra néztem többször is, rá kellett döbbennem arra, hogy egyébként annyira nem lettek jók is, és bizony vannak olyan momentumok, amik nagyon hiányoznak, vagy hiányoltam belőle, vagy éppen második megnézésre már annyira nem tetszett. Úgyhogy sajnos én a Hulkot itt az elmegy vagy a közepes kategóriába tudnám sorolni. Az X-meneket vagy a Daredevil sokkal hamarabb újra nézem, mint mondjuk a 2003-as Hulkot. Hát ugye az X-Men 2, itt is azt mondják, hogy ez lett a legjobb része a szériából. Nem tudom, nekem már itt egy kicsit átment ilyen tini drámába, úgyhogy nekem egyébként nem a favoritom. Úgyhogy ez is inkább az elmegy vagy a közepes. Annyira nem mondanám rossz filmnek se, de tehát ez a elmegy egynek, tehát annyira nem nézem meg szívesen mondjuk újra. Hát az Elektra az valami borzalmas volt, én nem is tudom egyébként, hogy mi késztetett arra, hogy én ezt megnézem, úgy, hogy már a Daredevilbe se volt szimpatikus a karaktere, de úgy voltam vele, hogy hát na, kidobták, megtisztelem a készítőket azáltal, hogy megnézem, de bevallom őszintén, hogy egyszer láttam ezt a filmet, soha büdös életben nem akarom újra nézni, ennyire nem érdekel. Na, a Thomas Jane-féle Punisher, a megtorlók, azt tetszett. Régen láttam már egyébként, de amikor újra néztem, akkor azt mondtam, hogy egy jó volt, úgyhogy ez egy közepes fele. Mert nyilván azért annyira nagy késztetés nem érzek az iránt, hogy én ezt megnézem, de nyilván azért kicsivel jobb, mint egy közepes film. Na hát nem gondoltam volna, egy plusz egy kategóriát így berakok, akkor meg fogja így borítani a dolgokat. Na, a legelső Szellemlovas. Hát szintén, mivel édesanyámnak nagy kedvence volt Nicolas Cage, így vele mentem el a moziba. Akkoriban annyira a karakter egyébként engem annyira nem érdekelt. Itt is az a szitu egyébként, hogy a moziban nézve nagyon jó volt a látvány, még azt mondom, hogy a sztori is egész jó volt, viszont amikor újra néztem, akkor már rá kellett jönnöm arra, hogy annyira egyébként nem tetszett nekem ez a film. Tehát ez az elmegy vagy közepes. Eléggé úgy látszik, hogy jó szívű vagyok egyébként a filmekkel, mert ezt a filmet is nagyon lehúzták amúgy. Na hát ugye a következő X-Men a X-Men végső állomás, Last Stand, igen. Ebben is vannak nagyon jó jelenetek, és itt is mondják, hogy a Sötét Főnix felemelkedését és bukását nagyon, nagyon rosszul mutatja be a film. Igazából én ezt annyira nem is figyeltem az egész film alatt. Nagyon kapkodós volt nekem az, hogy az elején már Cyclopsot kinyírják, tehát ugye később is megtudtam azt is, hogy Cyclops egyébként eléggé badass karakter, csak valahogy nagyon ráhelyezték a fókuszt, ugye akkoriban még farkasra, ugye rozsomákra. Professzor X-et is kinyírják benne, olyan mondva csinált indokokkal, meg úgy nem tudom, már úgy nem volt a karakterese annyira szimpatikus. Nekem nem tetszett ez a film egyébként. A harmadik rész abszolút nem. Na, a Szellemlovas 2. Én amikor megtudtam, hogy jön ki a Szellemlovas 2, Nicolas Cage-el ugyanúgy, úgy voltam vele, hogy hát nyilvánvalóan megnézzük, mert hát na, csak folytatás, hát ha jobb lesz, mint az első rész. Nem. Azt kell mondjam, hogy nem, és az a baj, hogy nálam ez tényleg a borzalmas kategória. Egyszer se akartam azóta újra nézni, mert ennyire nem jött át. Amikor tüzet hugyozik, meg ilyen hülyeségek, ilyen kreténségek voltak benne, nem. Tehát ez abszolút nem az újranézős kategória nálam. Hát megérkeztünk ugye az MCU filmes univerzum első filmjéhez, a Vasemberhez. Emlékszem, 2006-ban már kidobálták ugye a teaser posztereket, minden. Ott volt a Vasember rajta, páncélban. Én ugye a rajzfilm által, meg úgy képregény alapján már nagyjából vágtam egyébként a karaktert, és nagyon vártam, hogy mit fognak ebből az egészből kihozni.
hogy fog kinézni akár a filmben, gagyi lesz-e, vagy tényleg a páncél rohadt jól lesz megcsinálva. Egyébként hál' Istennek ebben a filmben amúgy kellemeset csalódtam, első alkalomra odáig voltam érte, viszont így tényleg, ha újra nézem, persze amikor ilyen nagy Marvel maratont tartok, akkor rá kell jönnöm, hogy amúgy annyira nem jó film, tehát itt-ott azért elég unalmas, vannak benne nagyon jó jelenetek is, az, hogy az egész univerzum ugye innen indult el, úgyhogy ez egy pozitívum, úgyhogy annyira nem mondanám rossz filmnek, de teljesen jónak se, tehát igazából csak azért nézem végig, hogyha tényleg egy Marvel maratont akarok tartani, de az, hogy külön most csak az első részt megnézem, olyan nálam nem játszik, úgyhogy erősen a közepes felé tudnám rakni ezt a filmet. Na hát a Hihetetlen Hulk. Ugye ez elméletileg a 2003-as Hulknak egy valamiféle folytatása per soft rebootja, ugye itt történt egy színészváltás is, Edward Nortonnal a főszerepben. A mai napig azt mondják, hogy az ebben lévő Hulk az igazi Hulk. Ezzel nagyon is egyet tudok egyébként érteni, tényleg itt igazán vad Hulkot kapunk, aki te szana szét szed mindenkit. Nehéz is azt elképzelni, hogy bárki őt le tudja győzni, úgyhogy ténylegesen azt mondom, hogy egy nagyon jó lett egyébként ez a film is. Vannak benne nagyon sok hiányosságok, viszont ezt a Hulk filmet sokkal szívesebben megnézem, mint a 2003-asat. Az okát egyébként nem tudom megmagyarázni, talán tényleg az, hogy itt ábrázolták a legjobban egyébként a karaktert, úgyhogy én azt mondom, hogy ez egy teljesen jó film lett, bár tudom, hogy sokan lehúzzák, de nekem valamiért sokkal jobban tetszik. A Vasember 2. Nekem első alkalommal, nem akarom azt mondani, hogy tetszett ez a film is, inkább azt mondom, hogy nem volt rossz. Nem voltam már megelégedve annyira vele, úgyhogy meg persze ebben van a legjobb egyébként, amikor ugye legelső alkalommal ugye felveszi az új páncélját, szerintem az a mai napig zseniálisan meg van csinálva, ugye azon a Forma 1-es pályán, azt hiszem, valami hasonló pályán, na mindegy, ez tényleg az best of amúgy, de annyira nem jött már át nekem a film. Úgyhogy nekem ez inkább ez ilyen elmegy vagy közepes, be tudnám egyébként sorolni. Hát ugye ott volt az Amerika Kapitány, 2011-ben jött, ugye az első Bosszúállók. Hát én nem vártam ezt a filmet, kíváncsi voltam rá, de úgy voltam vele, hogy majd, hogyha TK-ból ki lehet kölcsönözni, akkor majd megnézem. És ez így is történt, és egyébként kellemesen csalódtam benne. Ezt a filmet egyébként sokkal szívesebben megnézem, mint akár a Vasember filmeket. Azért hozzá kell tennem, hogy itt nem arra van szó, hogy nem szeretem a Vasember filmeket, de valamiért nekem az Amerika Kapitány, mint sztorilag, mint úgy másban is egyébként nekem jobban működött. Úgyhogy ezt behúznám egyébként itt a teljesen jó kategóriába. A Thor. Hát röviden kéne jellemeznem, nekem maga a karakter se tetszett, akkoriban visszanézése jött át ez a rész, pedig azt mondják, hogy a Thor filmek közül ez a legjobb. Szerintem ez rohadt unalmas, itt konkrétan a film, konkrétan a végig alig történik valami. Nekem nem tetszett újranézésre se. Avengers. Hát az első csapatos mozi engem levett a lábamról, szerintem nagyon jó volt a csapatdinamika, jók voltak a színészek, jók voltak a karakterek, itt Thort is egész megkedveltem, lényegében az összes karaktert meg tudták velem kedveltetni. Nagyon szívesen újra nézem, én merem azt mondani, hogy a Bosszúállók mozik közül még mindig azért valamilyen szinten ez a kedvencem. Ez az első film, amit otthon úgy néztem meg, hogy ugye akkoriban még nagy divat volt a 3D-s tévé. Szerintem ennek volt a legjobb a 3D-je, ez volt a legtisztább képű film. Bár a többire már annyira nem is emlékszem, de arra emlékszem, hogy ez a film ez nagyon szép, tiszta volt a képe, nagyon jó volt a 3D, meg úgy sztori, úgyhogy nálam ez a teljesen jó kategóriába esik. Vasember 3, amikor kijött, nekem ez a film, ez nem tetszett. Tehát voltak benne nagyon jó kreatív elemek, de ennél is itt nagyon azt éreztem, hogy itt húzzák, vonják, nyújtják, mint a rétes tésztát. Az, hogy igazából Vasember nem kapott azóta se egy megfelelő, ténylegesen Vasember ellenfelet, és itt még meg is szivattak azáltal, beharangozták, hogy így a mandarin, úgy a mandarin, és kb. Mindenki ezt várta, a rajzfilmben is ugye ő volt a nagy főgonosz, ellenben kaptunk egy ilyen ugye Ben Kingsley alakításával, akivel egyébként nem is lett volna probléma, csak ugye időközben kiderült, hogy egyébként nem ő a mandarin, ő csak egy színész, és ez rohadt nagy csalódás volt számomra, elég sok embernek is.
Úgyhogy nekem ez a film ez nem tetszett. Tehát a harmadik része az abszolút nem jött be. De hát ugye jött a reboot a Pókemberből, Andrew Garfield főszereplésével. Hát nyilvánvalóan nekem a Maguire féle Pókemberek az etalon, az volt a kedvenc a mai napig is. Egyébként nagyon szeretem, viszont nagyon kíváncsi voltam, hogy itt mit fognak kihozni az egészből. A zene szerintem nagyon jó volt, pedig lehúzták azt is szintén. A kicsit dárkosabb vonulat, stílus is szerintem nagyon jót tett magának a karakternek. Úgyhogy igazából én ezt nagyon szívesen újra nézem. Az első részt is, meg a második részt is, amit majd most nem is fogok szerintem megtalálni, mert úgy összekevertem itt a dolgokat, hogy ihaj-csuhaj, pedig beleraktam. Nem került volna bele, de biztos bekerül. Na, bocsánat, közben úgy látszik, hogy ez valamiért kimaradt itt a felsorolásba, vagy csak nem találom. Szóval, nekem egyébként a második rész is ugyanúgy tetszik, bár szerintem gyengében teljesített, mint az első rész, viszont ennek is vannak nagyon jó jelenetei, úgyhogy 10/10 nálam, teljesen jó, bár a Best of kategóriába azért nem raknám bele. Bár bocsánat, az első rész az igen, az nálam azért úgy a Best of. Ugye az Amerikai Kapitány a tél katonája, na nekem ez a rész egyébként sokkal, de sokkal jobban tetszett, mint az első rész. Szerintem nagyon jó, nagyon sokan szeretik is, egy igazi game thriller, itt annyira nem is érződik, hogy képregényfilm. Nagyon jók benne az akciójelenetek, Chris Evans szerintem zseniális benne, mint Amerika Kapitány, nyilván ugye érte akartam mondani, Sebastian Stan pedig ugye, mint a tél katonája. Úgyhogy nálam egy abszolút kedvenc film, a teljesen jó kategóriába fogom én ezt besorolni. Egyértelműen bármikor nagyon szívesen újra nézem, de azért még nem a kedvencem. Ugye itt jön a Bosszúállók második része, az Ultron kora. Abból a szempontból nekem egy picit csalódás volt, mert ismerve Ultronnak a karakterét, szerintem sokkal, de sokkal keményebb volumenű főgonosz, akár mondhatni azt is, hogy egy Thanos szintű gonoszt, így egy kicsit leredukáltak egy egyrészes ellenségre, ebből a szempontból nem tetszett, és ezt a filmet is jobban lehúzzák, mint a többit. Nekem egyébként attól függetlenül ugyanúgy szeretem, ugyanúgy szívesen újra nézem, mint Bosszúállók mozit, úgyhogy ez is szintén bekerül a teljesen jó kategóriába. Na, a Galaxis őrzőjé. Na számomra egyébként nagyon ismeretlen csapat volt, vagy karakterek, úgyhogy nem is tudtam egyébként, hogy mire számít, csak megnéztük moziban, páramnak annyira nem tetszett, én el voltam egyébként vele, jók voltak benne a humor az nagyon jó volt benne, jók voltak a látványok is. Nem mindig érzem azt, hogy én ezt szívesen egyébként újra nézném, viszont annyira rossz filmnek se gondolnám, úgyhogy ez egy ilyen közepes felette áll, de még nem a teljesen jó kategóriánál van nálam. Na, a Thor sötét világ az abszolút nem tetszett nekem, tehát erről igazából nagyon jót nem is tudok mondani. Egyszer láttam, nagyon maximum kétszer, de így annyira abszolút nem érzem azt, hogy én most végig akarom nézni, még akkor sem, hogyha Marvel maraton tartok. Konkrétan nálam majdnem, hogy a Thor filmek azok úgy kimaradnak, az első kettő mindenféleképpen, úgyhogy nekem nem tetszett abszolút. Na, az első hangja viszont, hát én mosolyogva láttam, amikor beharangozták, hogy jön a moziban minden, egyértelműen ezt sem moziban néztem meg, pedig egyébként attól függetlenül nagyon sok Marvel mozit, meg elég sokat jártam én moziba, de a hangját azt nem moziban néztük meg. Viszont ugye egy ilyen kellemes csalódás volt, itt is azt tudom mondani, hogy egyébként nem volt egy rossz film, viszont annyira nem is volt jó, úgyhogy egy közepes filmnek mondanám. Ez is egy olyan fajta film, amit azért annyira nem szoktam elővenni, hogyha én ezt meg akarom nézni nagyon, úgyhogy azért is kerül be nálam itt a közepes kategóriába. Jön a polgárháború, ugye a képregényt ismerve abszolút valamilyen szinten azért kiherélték a sztorit, egyértelműen nem voltak még olyan jogok a Marvelnél, akiket bele kellett volna rakni, ugye a Fantasztikus 4-es, az X-Men, tehát meg azt hiszem egy jó pár karakternek a jogai nem nagyon voltak náluk, úgyhogy ezek teljesen kimaradtak. Attól függetlenül szerintem egy nagyon jó kis mozit hoztak össze, és ugye ez az Amerika Kapitánynak a harmadik szóló filmje, úgymond, ami már kicsit egy ilyen Avengers 3.0, vagy 2.1, vagy nem is tudom, hogy nevezték. Szerintem amúgy nagyon jó volt összerakva, a konfliktust is nagyon jól ábrázolták benne, úgyhogy igazából ezt is nagyon szívesen újra nézem.
Tehát nálam is egy teljesen jó kategória. Nyilván nem lesz a teljesen 100%-os kedvencem, de azért ott van még azért a top 5-be, mondhatjuk úgy is. Galaxis őrzői 2, ez már páromnak mondjuk ő neki jobban tetszett. Ezt se tudnám mondani egyébként annyira emlékezetes filmnek, annyira rossznak se, itt is voltak nagyon jó pillanatok, kb. Úgy, mint az első rész, kb. Nekem egyenértéken van amúgy. Hát ugye az újfajta pókember, amikor ugye rebootolták megint, és ugye behozták a karakterét, én egyébként nagyon vártam, én nagyon kíváncsi voltam arra, hogy a filmes univerzumban majd pókember hogy fog megjelenni, és így közel 10 év után is csak azt tudom mondani, hogy Tom Holland nem jó pókember, nem jó Peter Parker, ezt majd később mindjárt ki is fejtem jobban. Szerintem az ő karakterét abszolút kiherélték, egy ilyen vasember sidekicket csináltak belőle, holott tudván egyébként, hogy magának a pókember karakter egyébként az egész bosszúállók csapatot összerakhatná, mint a Legót, meg azt, hogy megint egy középiskolás srác, aki tényleg keresi a helyét. Azért majdnem, hogy hát nem mondom azt, hogy 2 trilógia után, mert szegény Garfield ő nem kapta meg a 3. részt a filmjéhez, de nevezzük úgy, hogy akkor egy 5 pókember film után azért már nem azt vártuk, hogy megint középiskolás legyen, hanem tényleg egy tapasztalt, érett pókembert. Ezt sajnos nem kaptuk meg, és valószínűleg most egy jó darabig nem is fogjuk megkapni. Ugye lassan jön majd a 4. rész az ő filmjéből. Nyilván a nagyobbik filmmel elmentünk megnézni, tehát azért minden alkalommal, amikor volt az új rész, én adtam neki egy esélyt, hát ha jobb lesz, nem lett jobb. Homecoming, a hazatérés, még úgy viszonylag szódával elmegy. Szóval elmegy vagy közepes, inkább ott tudnám besorolni. Annyira nem jött át, van ebben is jó jelenetek egyértelműen, ami azért hazudnék, ha azt mondanám, hogy nem tetszett, de tehát jó filmnek se gondolnám, de borzalmasnak se. Ugye a második része az Idegenben, ugye ennél voltam az, ugye ez már végtelen háború után játszódik, hogy hát ha itt egy kicsit már megkomolyodik a karakter, kicsit önállóbb lesz, de itt is kvázi próbáltak belőle csinálni egy vasembert. Én tudom, amikor moziból kijöttünk, nem tudtam azt mondani rá, hogy nagyon tetszett, de jobban hajoltam arra fele, hogy nem tetszett viszont az a film, úgyhogy ezt is inkább egy közepesnek tudnám bekategorizálni. Hát ugye a No Way Home-ot viszont nagyon vártam, ugye a pletykált cameók miatt, ugye tagadták, orvérzésig, nem is mutatták semmilyen szponzorációval, bocsánat, a promócióba, ugye Andrew Garfieldnak a pókembere, hogy benne lesz-e, Maguire pókembere benne lesz-e, úgyhogy én a moziban, amikor megnéztem, folyamatosan nekem az volt a fejemben, hogy na, mikor jönnek már, remélem nem 5 percet fognak szerepelni, és egyértelműen, amikor megnéztem a moziba, hát ez kurva jó volt, nagyon jó volt a kémia, minden. Tehát igen, nekem ez a film, ez onnantól fogva nagyon tetszik, amikor belerakják mind a 2 plusz pókembert. De ugye, amikor már Willem Dafoe is megjelenik a filmben, akkor már ott azért sejteni lehetett, hogy akkor a pókembereket sem fogják kihagyni. Egyértelműen nekem ez adta a legjobb úgymond élményt a moziban is. Szerintem rohadt jó film volt így ilyen téren. Viszont, hogy ezt már több filmnél is elmondtam, hogy az első alkalommal nagyon-nagyon-nagyon-nagyon tetszett, de újra nézve egyszerűen nem tudom belerakni a teljesen jó film kategóriába, pedig még amikor itt raktam össze pont a listát, pont azon agyaltam, hogy ez még talán bekerülhet, de nem. Az a baj, hogyha a cameókat kiveszem be a filmből, és az ilyen vendég karaktereket, mint ugye a homokember, korábbi trilógiából, vagy duológiából, mondhatjuk így, kivesszük ezeket a karaktereket, akkor egyébként nem ér az egész film egy lyukos garas se. Itt Tom Holland pókemberre abszolút nem tudott megkomolyodni, még annak ellenére se, hogy May nénit megölik benne, úgyhogy nem. Tehát egy közepes film nálam a No Way Home. Úgyhogy itt ez a Tom Hollandos trilógia itt nálam tényleg egy közepes szintet ütnek meg nagyon. A hangja és a darázs az abszolút nem tetszett nekem. Tehát ez nem. Tehát nem tudok rá jót mondani, vannak hülyeségek benne, meg a ripacskolások. Az első rész jobban tetszett, ez már abszolút nem. Nem, abszolút nem jött be. Na a Deadpool, azt én nagyon szeretem a mai napig. Nagy kedvencem. Az első részét azt sokkal szívesebben megnézem, mint mondjuk a második részét, pedig az is nagyon jó volt moziban, én szanaszéjjel röhögtem magamat, úgyhogy az egy teljesen jó
kategória a második rész, viszont nekem még mindig az első rész valamiért a favoritom, ott nálam a poénok még mindig jobban ülnek, lehet, hogy sokaknak ugye annyira nem volt vicces, én nem vagyok az a alpári humornak a híve, viszont itt nálam nagyon működött. És ugye a Deadpool és a rozsomák, hát azt imádtam a moziba, újra nézve is szeretem, de azért ezt se érzem azt, hogy én minden hónapban vagy fél évente legalább egyszer meg akarom nézni. Attól független nekem a teljesen jó kategóriába tudom ezt sorolni. Na, a Doctor Strange. A karaktert egyszer még a Pókember rajzfilmben láttam, ott úgy voltam vele, hogy jó, egy mellék karakter, csá. És ugye Benedict Cumberbatch, ki tudtam mondani a nevét, ugye ő játsza a főszerepet, nekem mondjuk a Sherlockba, én nem néztem azt a sorozatot, de úgy maga a színész nem volt annyira szimpatikus, úgyhogy úgy voltam vele, hogy hát majd, hogyha úgy van, akkor majd megnézzük, de pont Tatabányán dolgoztam, és akkor párommal beszélgettük, hogy na, el kéne menni moziba, de mi megy most a moziba? Hát mondom, a Doctor Strange, hát más nem volt, úgyhogy hát üljünk be rá, azt akkor legfeljebb nézzünk egy szar filmet, azt. És egyébként kellemesen csalódtam, nekem az első rész úgymond a Doctor Strange-ek közül tetszik egyébként a mai napig is, tehát hogyha Marvel maraton tartok, azt szívesen újra nézem, úgyhogy szerintem egy teljesen jó film lett amúgy. Ellenben amúgy a második része, ami itt van, Multiverse of Madness, ezt már ugye én csak streaminget tudtam megnézni, akkoriban nem jutottam el moziba, ugye akkor volt még a Covid is, stb. Ugye streamingen néztem meg, nekem első alkalommal nem tetszett, amikor egyedül néztem meg. Nekem nagyon sok hiányosságok voltak benne, viszont azóta már megnéztem legalább vagy 5-ször az elmúlt évek során. Egyedül is, családdal is, és már kicsit azért felértékelődött bennem. Nem mondom azt, hogy teljes mértékben megszerettem, viszont hogyha úgy van, akkor végül is ezt még újra is tudom nézni, úgyhogy nekem a közepes felett áll. Nem a teljesen jó film, de a közepes felett áll. Hát az Avengers Infinity War szerintem az MCU filmes univerzumban ez sikerült a legjobban. Történetileg, karakterileg, tehát hogy minden nagyon-nagyon összeállt, ugye hát 10 év munkája azért meglátszik benne, a sztorik összeérnek, attól függetlenül én még mindig nem tartom egy jó képregényfilmnek, mert itt is ugyanaz a probléma, mint akár a polgárháború esetében, hogy bizonyos karakterek jogai nem voltak meg, így ők teljes mértékben kimaradtak. Ugye Hulkot abszolút ignorálták az egész filmben, mondjuk nekem annyira ez a fajta Hulk annyira nem is hiányzott. Én moziban, amikor néztük, tehát agyeldobós, nekem tényleg ez a film, ez ott van a Best of kategóriában, úgyhogy ő szépen fel is jön. Kicsit ugrálok az időbe, bocsánat, mert tudom, hogy közte is azért voltak filmek, de akkor még mielőtt rátérnék az Endgame-re vagy a végjátékra, akkor jöjjön a Marvel kapitány. Ugye ezt mondják, hogy nagyon sikeres film lett, mert hogy nagy bevétele volt, stb. Én szerintem ez köszönhető annak is amúgy, hogy úgy volt beharangozva, hogy hát ugye az Endgame előtt, és mindenki úgy volt vele, hogy hát ezt a filmet meg kell nézni, mert hogy értsük, hogy akkor mi lesz majd a végjátékban, stb. Ebbe a csapdába én is ugyanúgy beleugrottam. Egy jó pontja van a filmnek, hogy a 90-es években játszódik, nem tudom, nekem mostanában ez nagyon tetszik, hogy kicsit úgymond visszamennek az időbe, és akkor ott játsszák itt az agyukat. Viszont amikor kijöttünk moziban, nekem úgy annyira nem jött át az érzés, nem jött át a vibe, ugye egy stáblistás jelenet van, ami konkrétan benne van a végjátékban, tehát ez viszont egy nagy csalódás volt. Nem éreztem szükségét, hogy ez a film ez annyira kell, tehát őt igazából ugye csak bedobták, és ugye a végjáték végén jelenik meg, tehát igazából túl sok értelme nem is volt szerintem ennek a filmnek, úgyhogy nekem ez a film ez szimplán nem is tetszett, és ha Marvel maraton tartok, nem is nézem meg, skippelem. Borzalmas filmnek nem tudom mondani, viszont nekem nem tetszett abszolút. Na hát ugye a Fekete Párduc. Nekem a Fekete Párducnak a ruhája egyébként a polgárháborúban sokkal jobban tetszett, úgyhogy ebben a filmben már nem. Ez a stretch cucc, ez abszolút nem. De így maga a karakter nekem amúgy szimpi volt, maga a színész is szimpi volt egyébként. A sztori még mondhatjuk azt, hogy azt mondják, hogy az Oroszlán király van úgymond itt megfilmesítve. Hát helyek közben mondhatjuk azt, hogy igen, lehet benne igazság, de annyira, tehát amennyire ott felajnározták, hogy mennyire jó film, szerintem nem. Viszont borzalmasnak sem mondanám, azt se tudom rá azt mondani, hogy nem tetszett, mert azért voltak olyan jelenetek, amik tetszettek. Újra nézném-e? Hát annyira nem. Igazából ez elmegy
közepes nálam ez a film. Látok, ugye jöjjön az Endgame. Amikor megnéztük moziban, nekem ott már volt egy ilyen érzés bennem, amikor kb. A film közepénél jártunk, hogy na most már legyen most már valami, mert kezd egy kicsit unalmassá válni. Tehát féltem attól, hogy ez a rész nekem nem fog tetszeni, hogy le fogom magamba húzni, és hogy a végtelen háború után kapunk egy ilyen szart, nagyon féltem ettől egyébként. Hát a vége mondjuk azért engem mindennel kárpótolt, szerintem annál epikusabb összecsapás egyik szuperhős filmbe se volt még azóta se, és szerintem azt a katarzist, amit a végén ott összehoznak, azt nagyon nehéz lesz megugorni, sőt szerintem nem is fogják tudni megugorni. Úgyhogy ilyen téren ez feljavítja nekem a filmnek, ahogy mondom, minőségét. Szeretem egyébként, viszont mióta, ha újra nézem az egész Marvel filmeket, nekem ez a végjáték csak akkor működik úgy igazán, hogy előtte megnézem a végtelen háborút. Tehát nem így magában, de nekem előtte a végtelen háborút meg kell nézni, és hogyha azonnal megnézem a végjátékot, akkor nagyon jól működik a film, és tehát szerintem itt teljesen jó kategóriába be tudom sorolni, függetlenül attól, hogy tényleg mindenki azt mondta, hogy sokkal szarabb lett. Nekem a vége mindent kárpótolt, tényleg a film első fele egy kicsit lagymatag első nézésre, másodikra már azért jobban tudok figyelni a részletekre, stb. Úgyhogy a mai napig azért újra nézős film. Nyilván nincs benne a topba, de azért ott van még az, hogy bármikor szívesen újra nézem. A Wakanda Forever, ugye ez a Fekete Párducnak a folytatása. Én valamilyen szinten egy picit haragszok erre a filmre, mert abban a szempontból az első 10 perc, nem is 10, inkább 5 perc, nagyon szépen indít, tehát tiszteletteljesen elbúcsúznak Boseman-től, mert ugye sajnos ő időközben elhunyt. Viszont azért haragszok erre a filmre, William Hurtot újra tudták castingolni, mint rossz tábornok, viszont Bosemant nem, tehát szó se lehetett róla. Viszont maga szerintem a sztori az csapnivaló, hogy ugye megjelenik benne a vas szív ezzel a kis Power Rangers-os páncélban, tehát borzalmas szerintem. Nem mondom azt, hogy annyira szar lenne a film, hogy hát újra, de biztos, hogy nem fogom nézni. Tehát nekem annyi bőven elég volt, borzalmasnak azért nem mondanám, azt szimplán nem tetszett, kategóriába húznám be. Na, hát ha Hangya 3, ugye itt felvezették Kanget, meg minden, vagy Kang, vagy magyarosan mondja Kong, King Kong, és ugye ott szó van arról, hogy egyébként Kang intézte az egész bosszúállókét, itt meg konkrétan a hangyával se bír el. Ugye itt volt egy színészváltás, ugye Scottnak a lányát, a szőke csaj játsza, nem jut eszembe a színész csajnak a neve. Nekem abszolút, nekem unszimpatikus, tehát sőt mondhatni azt, hogy irritált. A CGI az borzalmas, mert mint olyan téren a látvány azért jól néz ki, tehát a környezet kreatív, meg ezek, azok kurva jól néznek ki, viszont tehát ahogy modokot ott elintézték benne, ez borzalmas, tehát ez a Annoying Orange-nak nézett ki csóró, nem, borzalmas volt ez a film, nem, tehát ezt nem is akarom újra nézni, de nem, ez tényleg egy szarfilm volt szerintem. Hát a Black Widow, ezt is megnéztem, nem tudom hova tenni ezt a filmet egyébként. Tényleg nem tudom hova tenni ezt a filmet, mert nem lesz a kedvencem, ezt is egyszer megnéztem, soha többet, úgyhogy ezt is inkább ez ilyen szimplán nem tetszett kategóriába húznám. A Sötét Főnix. Ugye az X-Men Apokalipszis az ugye hamarabb volt, ott a legvégén felvetettek olyat, hogy végre egy kicsit képregényhű ruhába lesznek, stb. Ezt előrébb is húznám, akkor beszéljünk először az Apokalipszisről. Az újfajta X-menek közül még mondhatnom azt, hogy ez tetszik a legjobban, itt azért tényleg történik is valami, itt X-menesebben viselkednek, van benne jó kis fight is, úgyhogy én azt mondom, hogy egy közepes be tudnám húzni ezt a fajta X-Men-t, ugye akkor már jöjjön a Sötét Főnix, ez szerintem borzalmas volt. Voltak jó jelenetek benne, de olyan dolgokat felvetettek ugye az előző rész végén, amit itt rohadtul nem folytattak. A színészi játék csapnivaló, ha már ilyen kicsi kritikusba megyünk át. A sztori csapnivaló, tehát nem fos volt az egész, tehát ez biztos, hogy nem nézem újra. Pedig attól függetlenül, hogy láttam már legalább kétszer, amikor ugye újra néztem az egész X-Men-t. Ugye nemrég most megnéztem az új Amerika Kapitány filmet, azzal még nem is lenne bajom egyébként, hogy Sam Wilson lett az új kapitány, viszont még mindig azt mondom, hogy kellene neki a szuper katona szérum, mert így nekem nagyon hiteltelen, hogy Vörös Hulk alatt neki megy, és ott egyáltalán van esélye vele szembe, és akkor ugye próbálják a karaktert azzal védeni, de hát hogy jó vezető típus, meg helyén van a szíve. Ezeket a dolgokat még nem is vitatom annyira, bár még a vezetői dolgot is vitatnám. Nem tetszett ez a film amúgy. Nem, abszolút nem tetszett. Eternals. Hát, erre a filmre is csak azt tudom mondani, hogy ez minek.
Tehát semmit nem vezetett fel, azóta nem is folytatják, valószínűleg nem is fogják folytatni. Nem, nekem ez a film ez abszolút nem tetszett. Szerintem nem volt jó film. Volt benne egy-két jó jelenet, ugye a Makkari vagy a Sikaris jelenet az mondjuk tetszett, azt szerintem baromi jól megcsinálták, és kb. Ennyi. Tehát egy perces jelenet az, ami ér ebbe az egész filmbe szerintem valamit, a többit nem. Na ugye van egy 94-es fantasztikus 4-es film, 94-es fantasztikus 4-es film, amit elvileg nem adtak ki se moziba, se tévéfilmen. Tehát én egyébként ezt a filmet nem láttam, csak ilyen jeleneteket láttam belőle amúgy a YouTube-on, még úgy meg lehet találni, úgyhogy ez az első olyan film, amit nem láttam, és sajnos szerintem nem is fogom tudni megnézni, de lehet egyébként annyira nem is akarom. De hát akkor ugye az újkori fantasztikus 4-es film, itt is egy olyan színész játszott egyébként, benne ugye Julia McMahon, Isten nyugosztalja, ugye ő is sajnos nemrég hunyt el. Édesanyámnak nagy kedvence volt, úgyhogy elmentünk vele. Tehát most kicsit ilyen jön ki, hogy édesanyámmal jártam moziba, de elég sokat jártunk, igen. Vele mentünk el. Nem volt rossz film egyébként, így visszanézve is azt mondom, hogy egy teljesen jó kis film, tehát az összes karakter szerintem illet, a CGI is nagyon jól össze volt rakva, szóval én azt mondom, hogy ez egy teljesen jó film, bármikor nagyon szívesen újra nézem. Nyilván, hogyha éppen eszembe jut, azért azt tegyük hozzá, hogy azért annyira nem jó film, hogy én most minden héten meg akarom nézni, de ténylegesen egy nagyon jó film. A második résszel hasonlóképpen vagyok, bár az egy kicsit visszaesik ugye a Fingfelhő Galactus miatt, úgyhogy ezt egy közepes felé tudnám mondani. Hát a 2015-ös Fantasztikus 4-es botrányos az a film. Tehát botrányos. Ugye ott volt egy rasszváltás, az internet népe egy személyként hördült fel, hogy mi az, hogy Fákja innentől fekete lesz. De valami szinte, hogy engem még annyira nem is zavart, mert szerintem itt Michael B. Jordan az, aki ér az egész filmben valamit. De tényleg. Ő rajta lehet látni azt, hogy ő tényleg igyekszik, próbálja azt a karakterbe kihozni, amit lehet. Én azt mondom, hogy az ő jelenléte úgymond ad egy kis pozitívumot a filmnek. A sztori egy nagy katyvasz, a színészek azon kívül egy nagy katyvasz. Borzalmas ez a film. Tehát tényleg próbálkoztam egyszer, hogy megnéztem még egyszer, hogy hátra én voltam túl kritikus, vagy túl negatív a filmmel kapcsolatban, de nem. Ténylegesen egy nagy borzalmas ez a film, úgyhogy remélem az olyan sülyeztőbe teljesen is el is süllyed. Hát úgy látszik, hogy lehet, hogy még a 94-es Fantasztikus 4-es film is jobb lehetett volna nála, na mindegy. X-Men, de ugye az eljövendő múlt napjai. Két problémám van ezzel a filmmel, hogy megint visszamegyünk a 70-es években, megint Logan a főszereplője az egésznek. Nyilván ő lett majdnem, hogy az egész X-Mennek az arca, ugye Hugh Jackman. Attól függetlenül nagyon szeretem ezt a színészt, nagyon szeretem ezt a karaktert. Amúgy, de már itt egy kicsit már kezdtem úgy érezni, hogy sok. Nekem az a részese nagyon tetszett, hogy Mysticből csináltak úgymond egy ilyen pozitív hőst, hogy majd ő lesz a kulcs, meg stb. Tehát ez abszolút nem tetszett, viszont a filmnek az eleje, hogy a jövőben játszódik, az 10/10. Az annyira darkos volt, annyira tényleg képregényhűt szerintem, hogy én inkább abból néztem volna meg egy filmet, amit ténylegesen csak a jövőbe játszódik, viszont azon kívül nekem annyira nem jött át a film. Rossznak nem mondanám, azt se tudom rámondani teljes mértékben, hogy nem tetszett, viszont egy erős közepes, ami már kicsit a közepes felé hajlik, közepes felett átírom így. Így talán így. A Galaxis őrzői harmadik rész. Ezt családdal mentünk el megnézni a moziban. Valamiért sokkal jobban tetszett, mint az előző részek. Itt igazából eléggé komoly a hangvétele, ugye eléggé drámaira fogták a hangsúlyt, és vannak benne azért eléggé szívszorító jelentek, ugye az állatkísérletek nekem abszolút is olyan kicsit felkavaró tud lenni. A sztori nem volt azért annyira bonyolult, tehát egy fajék egyszerű volt. Ebbe a főgonosz szerintem ebbe volt a legjobban megcsinálva, úgymond. Tehát egy igazi vérbeli rohadék, akit utálni lehet, tehát ilyen főgonosz azért néha kell a filmekben. Azóta egyébként nem néztem újra, maximum egyszer. Lehet, hogy pont ezért, mert nekem nagyon felkavaróak voltak ezek a jelenetek, amik benne vannak. Nem azt mondom, hogy most rosszat támadok tőle, csak ami engem felkavar, azért azt nem szívesen nézem újra. De ettől függetlenül szerintem egy teljesen jó film lett. Úgyhogy nálam a harmadik rész az sokkal jobban működött, mint az előző részek. Teljesen jó kategóriában, most annyira nem is húzgáltam a filmet. Végén kiderül, hogy amúgy egyik film se tetszett. Basszus.
Nem áll. Craven. Hát nem láttam még ezt a filmet, de nem is érzem a szükségét annak, hogy én ezt megnézzem. Nem tudom miért. Pókember gonosz, vagy pontosabban egy Pókember enemy, 10 perces háttértörténettel. Én annyira nem vagyok rá kíváncsi. Egyszer majd eljutok szerintem odáig, hogy úgy is meg fogom nézni. Valamikor. De nem fogok erret vágni addig, hogy ténylegesen eljussak odáig. A Logant azt mindenki isteníti. Nekem többszöri megnézésre, vagy többszöri megnézés kellett ahhoz, hogy megszeressem ezt a filmet, hogy egyáltalán ő szimpatikussá váljon az egész. Nem volt rossz, itt is úgy éreztem sokszor, hogy kicsit kihagyott zicser, azt mondják, hogy ez az Old Man Logan filmesítik meg, hát nyomokban tartalmaz Old Man Logant egyébként. Nem rossz film, itt mondjuk abból a szempontból tényleg egy nagyon jó rész, hogyha tényleg ezt a karaktert ténylegesen le akarták volna zárni, de hát ugye ez nem sikerült, ugye ez a Deadpool és a rozsomákból ez szépen ki is derül, de én azért azt mondom, hogy egy teljesen jó rozsomák történet, tehát itt igaz egy vérgőzös, tehát itt tényleg úgy is viselkedett, ahogyan kell. Úgyhogy én ezt egy teljesen jó filmnek gondolom. A Madame Web. Ezt nem tudom, hogy gondolták egyébként ezt a filmet. Egyébként koncepcióban még azt mondanám, hogy működhetett volna. De ott van az a nagyon nagy volna, és ezen még Sydney Sweeney-nek a kerek popsia se menti meg ezt a filmet. Borzalmas. Ez az első olyan film, ténylegesen, amiben muszáj voltam belepörgetni, mert ez penetráns, hullaszagú szar. Tehát nem. Büdös életben nem fogom újra nézni. Biztos, hogy nem. És a Morbius is csatlakozhat hozzá. Szintén ugyanaz, mint a Cravennél, hogy 10 perces gonosz, másfél órás háttértörténettel. Nem volt jó film. Nem azt mondom, egy-kettő jelenet, még azt mondom, hogy tökre érdekes volt. Sok olyan dolgot felvetettek, ugye a trailerekben ott volt ugye a Pókember graffiti, és akkor gyilkos, minden. Akkor vajon melyik univerzumban játszódhat, stb. Hát nyilván semmi nem derült ki, egyértelműen. Ez csak ilyen mézes madzag volt. Nem, borzalmas volt ez a film egyébként, nagyon, nagyon borzalmas volt. Na hát a Shang-Chi, lövésem nem volt róla, hogy ki ez a karakter. Úgy kezdtem el nézni, hogy na, legyen valami, tudjuk le úgymond a Marvel adagot, hogy képbe legyünk vele. Hát, ha valami újdonságot fog hordozni magával. Láttam már vagy kétszer ezt a filmet, de nem tudom magamat meggyőzni arról, hogy ez ténylegesen egy jó film. Viszont, ha az elmúlt Marvel filmeket nézem, az utóbbi 5 évben, vagy lassan 8 évben, akkor azt mondom egyébként, hogy nem egy rossz alkotás, viszont annyira nem is kiemelkedő, úgyhogy én a közepesbe húznám ezt be. Jaj, hát a Marvelek. Mondják, hogy amúgy ez nem lett rossz film. Még azt mondom, hogy a vége, a legvége, persze amikor már jönnek ugye a betűk, az a legjobb rész, de nem. A vége még azt mondom, hogy egy tök jó koncepciót felvetetett, és még azt mondom, hogy előre is lendítette itt a cselekményt, a multiverzum szagát, ami ugye azóta se nem gördült sem erre se, csak toporgat magába, mint a szarógalam. Attól függetlenül egy borzalmas film. Nem tudom. A karakterek benne, tehát még szegény Brie Larson, még amennyit eleinte ő kapta a savat, még azt mondom, hogy ő vele van a legkisebb probléma. De a Katjmala Khan, nem, borzalmas az a nő. Borzalmas az a kis csaj. Én remélem, hogy soha büdös életben egyik filmbe se fog szerepelni, de sajnos úgy is fog. Nem. Tehát nem. Hagyjuk a francba. Tehát ő menjen innen a picsába. Ő miattak kerül egyébként ez a film nálam a borzalmas kategóriába. Na, a New Avengers előtte a Mennydörgők. Ugye ezt nem elég néztem meg, ugye ez nem is olyan régi film. Nem volt rossz. Azt nézem, hogy az előző Marvel filmek mennyire szarak voltak és mennyire nem tetszettek, viszont itt se éreztem azt, hogy megőrülök tőle. Itt ugye Bucket, a télkatonáját konkrétan már úgy ábrázolták, mint amikor tudod, játszol egy játékkal, meg akarsz szerezni egy karaktert, aki kurva baszó, bedesz, minden, egy csomó képessége van, és akkor tényleg nem bírod legyőzni, de úgy van vele a játékban is, hogyha legyőzöd, akkor megkapod a karaktert, nagyon-nagyon nehezen legyőzöd, megszerzed a karaktert, majd amikor már te használod, akkor egy fingot se ér, és kb. Ugyanezt érzem Buckynál is ebbe a filmbe. De még mindig hitelesebbek voltak számomra, mint Sam Wilson, mint Amerika kapitány. Sajnos ezt a filmet is így kb. A közepesbe tudnám
behúzni. Tehát annyira nem érzem a szükségét. Tehát a közepes színben, ahogy mondtam is a videó elején, azokat a filmeket fogom ide behozni, ahol nem érzem annyira a szükségét adnak, hogy újra nézzem, viszont nem tartom attól függetlenül, hogy rossz filmnek őket. Valamikor valami csoda folytán nagyon nincs mit néznem, és valamiért kedvet kapok hozzá, akkor valószínűleg megnézem, de a lényeg az a kategóriának, szóval nem feltétlenül jelent rosszat. Thor. De akkor a Ragnarökkel kezdjük igazából. Nekem a Ragnarök moziba elsőre annyira nem jött át, viszont az ebben lévő Thor még viszonylag egész komoly, pedig már itt elkezdett kretén lenni, meg amit a Végtelen háborúban kaptunk Thort, szerintem az a best of. 10/10-es Thort ebben a filmben kezdjük el megkapni, és a Végtelen háborúban pedig meg is kapjuk azt a Thort, aki szerintem a legjobb volt. De tényleg. Úgyhogy ez többször is megnéztem ezt a filmet, sokkal jobban tetszett, mint az eddigi Thor filmek, mondhatni nekem a Thor filmek közül, mondhatni ez a kedvencem. Erős kifejezés, hogy kedvenc, és független attól, hogy Taika Waititi, vagy Taika Waititi, na mindegy, szóval ő rendezte, attól függetlenül szerintem még viszonylag egy jó Thor filmet összehozott. Tehát egy jó kiinduló pont, úgyhogy én azt mondom, hogy ez egy közepes felett, mert azért ezt már szívesebben újra nézem, mint az eddigieket. Na hát a Love and Thunder, borzalmas. Borzalmas volt ez a film. Nem tudok egy olyan jelenetet mondani, amire azt tudom mondani, hogy fú, gyerekeket, ez azért jól nézett ki, ez baszott jól nézett ki. Nem akarok itt belemenni a fikázásba, de a tütükész Zeus, az idióta Billy a fejével, amikor ugye Thorként ott találkozik Jane-nel, sikítozó kecskék, az a CGI spárga, amit nem, borzalmas. Borzalmas volt ez a film. Hát ugye akkor jöjjenek a Venomok. Venom 3-at azt még nem láttam, de nem is érzem szükségét, hogy megnézem, megmondom, hogy miért. A Venom első része még azt mondom, hogy tetszett, még azt talán még szívesebben újra is nézem, mert ugye akkoriban még naív voltam, és úgy voltam vele, hogy hát jó, kell egy felvezető film, majd utána megkapjuk a pókemberünket. Aha. Nagy barifasz. Na, bocsánat. Nem kaptunk semmit se. De még az első részre azt tudom mondani, hogy egyébként egy vállalható film, közepestől egy kicsit jobb lett azért, mint eredet sztori, meg úgy azért úgy működött a poén is benne, és kb. Így a közepes felett tudnám ezt így besorolni. Hát a második része nem, borzalmas volt. Nem akarom újra nézni. Kivágnám a szememet, ha még egyszer meg kellene újra néznem. Nem. Tehát rakásszar volt. Nem tudok jót pozitívan mondani erről a filmről egyébként. Abszolút nem. És ugye a harmadik részt, a Last Dance, vagy Last Dance, utolsó tánc, pont emiatt nem is akarom megnézni, bár azt mondják, hogy sokkal jobb lett, mint a második rész. Én nem lettem meggyőzve, úgyhogy ez a nem láttam kategóriában valószínűleg ott fog meg is rohadni. Úgyhogy ez nálam ilyen lesz. No, kicsit animációs filmbe megyünk át, azért nyilván mivel ugye ez megjelent moziba is. Pókverzumon át, irány a pókverzum, ezt mindig keverem. Az első része nekem nagyon tetszett, bár akkor is furcsa volt nekem ez a kicsit ilyen csökkentett FPS, kicsit darabos mozgás, de nagyon adta a képregény hangulatot. Amúgy nekem tetszett, és sokkal ellentétben egyébként nekem Miles karakter egyébként bejött, így a játék után is, szerintem nagyon jó pókember. Én azt mondom, hogy egyébként a Sonyverzum az nyugodtan építhetett volna őre, kitaláltak volna egy háttértörténetet, akár a filmes univerzumban, hogy na akkor Miles a Sony-féle pókember, az MCU-ban meg maradt volna Peter Parker, és ez egyébként szerintem működhetett volna, de hát ugye ebből nem lett semmi. Kaptunk helyette animációs filmet. Én azt mondom, hogy az első rész az nálam best of történetben, megjelenítésben. Nekem nagyon adja a multiverzumos sztori közül, szerintem ez a legjobb. Az első rész az nekem nagyon tetszik, és én vártam nagyon a második részt, amit ugye megnéztünk moziba. Én ott már egy kicsit tudom, itt a rajstílus, ugye mondják, hogy ez a stílus, meg hogy itt próbálták érzékeltetni, hogy minden világ más,
Nem tudom, nekem kicsit olyan érzésem volt sokszor a stílust látva, mint hogyha egy ilyen félig befejezett koncept artok lettek volna. Nekem annyira nem jött, tehát néha olyan vibráló színek voltak, hogy a szemem majd kiugrott. Lehúzza a második rész nálam az is, hogy be volt jelentve még 2024 februárjára a folytatás, ugye ez úgy van vége egy cliffhangerrel, és azóta is várjuk a folytatást, majd valamikor 2027-ben megkapjuk, hát ott rohadjon rátok, én erre már csak azt tudom mondani, tehát én téren nekem egy kicsit negatív volt ez az élmény, még a moziban azt mondom, hogy még úgy tetszett, de már ott is éreztem, hogy hát nekem ez a film az annyira nem fog tetszeni, mint az első rész, ez sajnos újbóli megnézésre is tartom magamat hozzá. Lehet, hogyha majd kijön 27-ben a folytatás, és ezzel együtt újra megnézem, akkor kb. Olyan szinten egy picit fel fog bennem értékelődni mondjuk a végjáték, mert az ugye az elsőre az sem nagyon tetszett egyébként, amikor kijöttem a moziból, bár ott inkább csak a filmnek az első felével volt problémám. Itt meg nem tudom, nekem egy kicsit olyan katyvasszos is volt a sztori. Ezt biztos, hogy újra fogom még egyszer nézni, hogyha kijött majd 27-ben is a folytatása, de egyelőre nekem a közepes felett van, bár tudom, hogy ezért engem szívetek szerint meglincselnétek, meg rohadjál, meg mi az, hogy közepes velük a legjobb film. Ezt én így éltem át, bocsika, nekem sajnos annyira nem volt erős ez a rész, hogy én mindenképpen újra akarjam nézni, ellentétben az első részével. Tehát megint visszatérünk egy kicsit az X-menekhez, bocsánat tényleg így, hogy ugrálok az időbe, kicsit hülyén hangzik. Várj, már ezt már behúztam egy a Future Past, nem? Bocsánat, igen, akkor duplán van, elnézést. Na, a First Class. Nem mondom azt, hogy jó volt, az se, hogy szar volt, de nekem nem tetszett amúgy. Még mondjuk, hogy a legjobb X-Men, tudom, biztos, hogy nagyon jó, nekem nem tetszett. Igen, akkor ezt behúztam, ugye a X-Men Origins Wolverine, az amúgy nekem tetszett, ezt nem moziba láttam, ugye ennél voltak is olyan problémák, hogy jött olyan verzió is, amikor még nem is voltak készek az effektek, bár szerintem a kész filmben se volt annyira jobb az effekt, na mindegy. Egyébként egy egész jó kis eredet sztori, így Wolverine-nel kapcsolatban. Nekem az eleje az tökre tetszik, hogy korszakokon át mutatják őt, viszont ugye, hogy már elkezdték itt keverni az idővonalakat itt az X-Men-en belül, akkor már ugye az ember elveszíti a realitásérzetet, úgyhogy ebből talán le lehet húzni a filmet, meg ugye amit Deadpool-lal műveltek. Nem mondanám azt, hogy teljesen borzalmas film, de egyébként szerintem egy nagyon jó kis rozsomák sztori. Azért nem szívesen nézem egyébként újra, mert a szememet nagyon bántja, ami benne van CGI. Nagyon bántja, tehát a CGI karmok nagyon borzalmasan néznek ki szerintem, úgyhogy emiatt egy közepes szintet tudnám neki megütni. Ugye a Future Past-et azt beúztam már egyszer. Ugye a Punishernek lett egy ilyen második része, akit sajnos azóta ő is elhunyt Ray Stevenson alakít. Nem volt rossz film, szerintem egy megtorló filmnek pont ilyennek kell lennie, kinyírja az összes bűnözőt, durván, kegyetlenül. Igazából tehát ő stílusban teljesen hű volt az alapanyaghoz, nem volt egy kiemelkedő sztori, rossznak nem mondanám, úgyhogy ez is egy ilyen közepes kategória nálam. A Hős 6-ost azért raktam ide, mert Marvelhez tartozik, moziban megjelent. Én egyébként láttam már kétszer is ezt az animációs filmet, szerintem tök jó. Ugye itt abban a szempontból csak a kiadó a Marvel, ugye itt nincsen semmilyen összekötés, viszont jó volt szerintem. Tehát egy teljesen jó, nagyon szívesen újra nézem, bár már régen láttam, úgyhogy belekerül a teljesen jó kategóriába. A borzalmas kategóriát úgy látszik, hogy gyarapítjuk, mert jön a New Mutants, az új mutánsok. Na ennél a filmnél nem tudtam eldönteni, hogy most X-Men nézek, vagy valami horrorfilmet, mert ha csak horrorfilmet néztem volna, még azt mondom, hogy talán működhetett volna, de akkor hagyjuk ki belőle az X-meneket, ne is utaljunk rájuk, ne legyenek a gyerekek ilyen mutánsok, stb. De borzalmas volt ez a film, nem akarom újra látni. Nem is tudok hozzáfűzni bármi más, nem. Egyszer láttam, bőven elég volt belőle. És meg is bukott ugye a film. Na hát ugye az új Fantasztikus 4-es, azt most néztük meg nem rég a moziba. Nekem voltak részei a filmnek, inkább mondjuk azt, hogy szekvenciák, amikor azt mondom, hogy bazd meg, de unalmas, de közben meg egy csomó része nagyon-nagyon tetszett. Szóval voltak olyan részek, amik nagyon tetszett a látvány, az, hogy 828-as univerzum minden, tehát a design az nagyon
adta. Nekem ezt a filmet még egyszer legalább meg kell néznem, mert egyelőre csak egyszer láttam a moziba, úgyhogy még úgy megemészgetve még egyelőre azt gondolom, ebből egyébként csináltam egy kibeszélőt. Szerintem, ahogy magamat ismerve, tetszett annyira a film, hogyha kétszer, háromszor még megnézem, biztos, hogy fel fog bennem értékelődni, úgyhogy egyelőre nálam a teljesen jó kategóriába tudnám én ezt sorolni. No, kifogytunk a Marvel filmekből, nem egy órás. Hát ide most nagyjából összeszedtem a DC-s filmeket, hogy nagyjából amik úgy moziba kerültek, beszéltünk róluk, megjelentek. Lehet, hogy lesz olyan, amit esetleg kihagytam, bár amennyire én utána néztem a dolgoknak, itt szerintem itt benne van minden. Tehát nagyon durva egyébként, hogy konkrétan ez a Marvel filmes univerzum, itt meg a DC is. Nyilván itt az animációs filmekből rengeteg van, majd abból csinálok egy másik videót, mert amúgy annyi anyag van olyan téren, hogy bődület, tehát abból tényleg megér egy másik videót csinálni. Viszont a filmes részleg az ennyi. Lehet, hogy nem vettem bele valamit, azért elnézést. Megfelelően majd kommentbe írjátok meg, hogy melyiket hagytam ki. Na hát ugye a Supermanek. Most kezdjük a Christopher Reeve féle Supermannel. Ő a klasszikus, ő az etalon, stb. Én ezt a részét egyébként nagyon megértem, meg egyet is értek, mert Christopher Reeve tényleg olyan, mintha egy az egyben 80-as évekbeli képregényből lépett volna ki, tehát ő a number one, a 10/10, meg nyilván, ahogy balesete volt, tehát nyilván másképp tekintünk egyébként a színészre is. Viszont így, hogyha így felnőtt fejem megnéztem, nyilván gyerekként, ahogy mondom gyerekként, annyira nem mérvadó a véleményem, mert kb. Minden tetszett, viszont felnőttként annyira egyébként nem jó film a Superman első része, unalmas, túl sok minden nem történik, nyilván egy nagyon jó eredet sztori, remek színészekkel, tehát nem vitatom, de nyilván azért az már lassan egy 50 éves filmről beszélünk. Durva egyébként így belegondolni, már csak azért is, mert egy picit elavult, így annyira az ember nem veszi elő szívesen, mert ezt csak a magam nevébe tudok mondani. Annyira nem volt jó az első rész szerintem, így visszagondolva túl sok minden nem történik benne, nyilván a úgymond föld visszaforgatós jelenet, amit azóta azért megmagyaráztak, hogy nem forgatja vissza a földet, csak annyira elkezd gyorsan repülni, hogy úgy tűnik, mintha elkezdeni visszaforgatni a földet, valójában meg csak az időbe utazott vissza, nem mindegy. Szerintem az egy nagyon nagy baromság volt benne, nem rossz kis mozi, sajnálom, de én ezt a közepes kategóriába tudnám behúzni. Ellenben a második résszel ott is a Donner Cut, nekem sokkal jobban tetszett, direkt ezt a poszterét húztam be ide egyébként, az már sokkal jobban tetszett, itt már egy kicsit jobban kibontják az ő karakterét, nyilván ugye Zodékat belerakták, a végén van egy kis fight, ami ugye már a mai nap, vagy a mai szemmel nézve már ugye a CGI-ok tömkelegével azt mondanánk, hogy gagyi, de ott még abban a korban szerintem teljesen jól működött, úgyhogy az nekem a második rész sokkal jobban tetszik, mint az első, és azt mondom, hogy ha nagyon retrózni akarok, nosztalgiázni, akkor nagyon szívesen újra nézem, úgyhogy nekem a második rész egy teljesen jó film. Ellenben a harmadik rész még azt mondom, hogy az elején még viszonylag vannak jó jelenetek, ugye itt már azért érezhetően csökkent a színvonal is, nem is lett egy jó film, még azt mondom, hogy az a jelenet, amikor Superman úgy gonoszszá válik az ilyen kevert kriptonit miatt, mert azt hiszem ilyen mesterségesen hoznak létre egy kriptonitot is, amiért egy kicsit begajdunk, még az a rész, ott azt mondom, hogy Christopher Reeve-nek a színészi tudását kicsit előtérbe hozták ezáltal, még az tényleg az egy jó rész, de erre a filmre se tudom azt mondani, hogy jó lett, úgyhogy rossznak azért nem mondanám, ez is egy közepest húznám be. A negyedik része az bukás is volt, de azt abszolút nem akarom újra nézni, csak hogyha már nagyon-nagyon elvetemültem, bemindenezve, retrózni akarok, akkor talán előveszem, de azon kívül szerintem borzalmas volt. Tehát így mai szemmel is, meg szerintem akkori szemmel is, hogyha csak azt nézem, hogy az akkori korban milyen filmeket dobtak ki, szerintem borzalmas volt. Na hát a Keaton-féle Batman nekem nagyon etalon, úgyhogy best of, ezt bármikor újra tudom nézni, imádom, nálam ez volt az első úgymond szuperhősös mozi, úgyhogy Batmannel ismertem meg ezt az egészet, a VHS-t azt konkrétan rongyosra néztem, az óvodában emiatt voltam én is Batmannek beöltözve, nálam top 1 a film, a best of, bármikor, még így azért lassan 37 év távlatából is bármikor ugyanúgy meg tudom nézni, és szerintem nem is öregedett rosszul se, nyilván itt azért tele vannak díszletekkel, CGI ez konkrétan nincs is benne, szerintem nagyon jól működik még így ennyi év távlatából, úgyhogy tényleg a kedvencek közé tartozik
tartozik. Hát ugye a második részét, nagyon sokan azt mondják, hogy a második része az sokkal jobb lett. Én egyébként ugyanúgy szerettem, viszont nekem az első rész még mindig a favorit. Nyilván itt valami érzelmi dolgok is azért közre játszanak. Hozzáteszem egyébként a második részt is a mai napig imádom, tehát hogyha megnézem úgymond ezt a kis Batman maraton tartok, és ugye ezzel kezdem, egyértelműen az összeset megnézem, de nálam még mindig csak a teljesen jó kategóriába tartozik, de itt nem sokkal van elmaradva egyébként az első résztől. A Batman a rémál arcát szintén azért húztam be, csak mert utólag tudtam meg, hogy egyébként ez moziba volt. Ugye én ezt az HBO-n láttam még akkor gyerekként, hát akkor is nagyon tetszett. Felnőttként is megnéztem, és teljesen más tónusa van attól függetlenül, hogy animációs film. Nagyon komoly a hangulat, a zene az valami eszméletlenül kurva jó, tehát az hidegrázós a mai napig. Én szerintem a mai napig is meg is állja a helyét, nem érzem réginek se, úgyhogy best of teljesen. Na jöjjenek most már kicsit az érdekesebb részek. A Val Kilmer-ös mindörökké Batmant lehúzzák egyértelműen, teljesen már eltért a Tim Burton stílustól, próbálták egy kicsit könnyedebb hangulatra terelni a dolgokat. Nem tudok viszont haragudni erre a filmre, én gyerekként is nagyon vártam a folytatását, felnőtt fejjel vannak nagyon erős megmosolyogtató részek. Szerintem itt bármennyire is szeretem egyébként Jim Carrey-t, itt szerintem borzalmasat alakít. Itt a Rebus karakterét olyan szinten túlripacskodja, az valami hihetetlen. Viszont a gumiarcú Jim Carrey szerintem Jokernek itt sokkal jobban bevált volna. Tommy Lee Jones meg így nem is említeném, mert annyira látszik az öregen, hogy ő ezt a pénzért vállalta. Viszont én nem, ahogy mondtam is, nem tudok haragudni erre a filmre, és én még azt mondom, hogy ebbe a mindörökké Batmanben még azért voltak sötét jelenetek. Elvileg ebből is van valami Schumacher cut. Nagyon szívesen egyébként megnézni, mert állítólag az még sötétebb, mármint nem a kontrasztot húzták le, hanem így a hangulata szempontjából. Úgyhogy nálam ez az a film, amit lehúztak, de én azért a mai napig ugyanúgy szeretek, és nagyon szívesen megnézem. Csatlakozik hozzá a Clooney-féle Batman is, borzalmas ez a film, én ezt elismerem, ténylegesen borzalmas. Nagyon szar jelenetek vannak benne, de viszont ahogy Schwarzenegger ott előadja magát, annyira érezni az egész filmen, vagyis az egész film alatt, hogy ő ezt az egészet annyira, de annyira élvezi, és így konkrétan nekem átragad egy kicsi rám ebből a úgymond szeretetéből, vagy imádatába, vagy nem is tudom ezt, hogyan nevezzem. Vannak egyébként nagyon jó jelenetei, nagyon blőd jelenetei vannak, tényleg ilyen nagyon fejfogós jelenetei vannak, borzalmas, tehát, de valamiért pont ezért. Tehát erre tényleg azt tudom mondani, hogy a bűnös élvezet, mert attól függetlenül egyébként vannak nagyon jó részei. A Batman kezdődik. Mikor kijött 2005-ben ez a Batman kezdődik, én azt gondoltam, hogy ez a Michael Keaton féle Batmannek egy úgymond előzmény része lesz, és én úgy is álltam hozzá. Akkoriban még ugye nem is volt szó arról, hogy itt most egy új reboot, stb. Lesz, és hát szó volt, biztos volt róla, csak én még annyira nem fogtam fel, vagy nem is tudom, hogy mondjam, nem úgy néztem a dolgokat. Nekem ez a mai napig egyébként nagy kedvencem, hát meg ugye a Sötét Lovag trilógiába jót vagy semmit, hát azért én most keményen bele fogok állni, ilyen rövid pár mondatba. Nekem a Batman kezdődik nagyon tetszik, sőt nekem én merem azt mondani, hogy az egész trilógiából nekem ez tetszik a legjobban. Itt nagyon jó a felvezetés, a hangulat, hogy ugye Bruce Wayne-ből Batman lesz. Itt szerintem nagyon sok mindent eltaláltak. Nálam azért ez a top kategóriában benne van. Ezt bármikor nagyon szívesen újra nézem. Ténylegesen. Akkor menjünk végig a részeken. Ugye a második rész a Sötét Lovag. Ugye Heath Ledger miatt mondják, hogy ez a legjobb rész. Elismerem Heath Ledgert, mert szerintem is zseniálisan hozza a karaktert, és ezt a részt csak szigorúan egyébként feliratosan javasolt megnézni, bármennyire is nem vagyok szinkron ellenes, de itt nem végeztek annyira jó munkát szerintem, csak próbálkoztak egyértelmű, de Heath Ledger, amilyen zseniálisan nevet, és ahogy itt adja Joker karakterét, szerintem az 10/10. Ettől függetlenül nekem a maga sztori film egy kicsit olyan lassú lefolyású, nem éreztem benne azt az igazi Batman vibe-ot, mint az előző részben, nem azért, mert nem Batman, de nem éreztem annyira rossz filmnek, abszolút nem mondanám, tehát egyébként attól függetlenül nagyon jó film, és ezért meg fogtok kövezni, de nálam csak a közepes feledbe kerül be, újra nézve is. És csak azért, mert itt az a baj, hogy lehet, hogy az a bajom vele ezzel a filmmel, hogy itt Heath Ledger Joker ellopja a sót Batman elől. Tehát itt
itt igazából Batman kicsit úgy éreztem, mint hogyha mellékszereplő lenne. Tehát igazából nálam ez az, ami úgy azt mondom, hogy közepes felett, de még nem az a teljesen jó film, amit tényleg mindenképpen újra akarok nézni. Tehát, hogyha még tényleg Batman maraton tartok, akkor az első részt azt szívesebben megnézem. Na. Szóval a Sötét Lovag felemelkedés az szerintem borzalmas lett. Mondják, hogy jó, a legjobb rész. Nem tudom, nekem borzalmas az, hogy ahogy Bane-nel ott harcolnak, hogy ott próbál kijutni a kútból. Nekem nagyon vontatott volt az, hogy nappal ott bunyóztak a legvégén. Persze a csavar az tetszett benne, nem mondom, hogy borzalmas, mert azt nem tudom rámondani, mert egyébként tényleg a hangulat, meg úgy mindent egyébként nagyon jól össze van rakva. De ennél a résznél is kicsit úgy éreztem már, mint a Pengénél, hogy a harmadik részre, mint hogyha egy kicsit elfogyott volna a szufla, úgyhogy inkább azt tudom mondani erre a részre, hogy szimplán nem tetszett, attól függetlenül, hogy már azóta én ezt azért többször is újra néztem, de egyszer nem tudta magát megkedveltetni velem, vagy magammal. Na, Jonah Hex, én ezt konkrétan egyszer láttam, ezt a filmet, a karaktert annyira nem vágtam, később tudtam meg, hogy egyébként ez DCU-s film, és DC-s film. Hát elment egynek, de nem tetszett amúgy. Catwoman, nem, ezt hagyjuk, tehát ez borzalmas volt az a film. Hogy a túl gesztikulálta magát Halle Berry, egyébként még azt mondom, hogy amúgy nem is lett volna rossz a szerepre, de ezt a szép haját levágatja. Na mindegy, de hát csak ennyi lett volna a probléma a filmmel, akkor szerintem egy jó film lehetett volna, de nem, borzalmas volt. Tehát minden tekintetben ezt. Egyszer láttam ezt a filmet, soha többet nem akarom megnézni, meglátom a DVD-t, inkább elégetem. Úgyhogy nem. Hiszen nekem tényleg később meglepetés az volt, ugye a Constantine, az is DC Vertigohoz tartozik igazából, de a DC berkeihez sorolják egyébként. Ez nekem is csak egy kis utánajárással esett le, hogy ez amúgy egy DC-s film. Vertigo még mindig, vagy Dark Horse, azt hiszem nem, ez már nem akarom. Na jó, nem akarom ennyire megkeverni a dolgokat, ennyire nem vagyok benne mélyen a témában. A lényeg az, hogy nekem ez, amikor ez a film kijött, nekem nagyon tetszett, és most így, hogy beszélünk róla, meg kedvet is kaptam hozzá, hogy meg kellene nézni. Felvetődtek olyan pletykák, hogy készülne egy folytatás, bár az ilyen 20 évvel későbbi folytatásokkal nekem mindig az volt a problémám, hogy inkább hagyjuk a francba. Meg több mint valószínűleg, hogyha most Keanu Reeves elvállalná ezt a részt is, akkor konkrétan kapnánk egy démonvadász John Wicket, úgyhogy inkább ne. Attól függetlenül egyébként nekem maga a film az nagyon tetszett, és így, hogy most beszélgettünk róla, lehet meg is fogom majd újra nézni, már fenn van valamelyik streamingen, de én ezt a filmet még mondhatjuk azt, hogy szívesen újra nézem, úgyhogy szerintem ez egy teljesen jó film lett. A Superman visszatér. Mikor felröppent 2006-ban, ugye minden mondatom így hangzik, hogy amikor felröppent, meg amikor ugye szólt arra, hogy jön a moziba, hát én nagyon vártam. Én még ilyen nyereményjátékon még nyertem egy kurva nagy posztert is, szóval én nagyon odáig voltam, hogy na végre kapunk egy jó kis modernizált Superman sztorit. Moziban imádtam, tehát ha csak a mozis élményt mondanám, hogy akkor mit éreztem, akkor best of. Tényleg nagyon jó, hát a repülős jelenet egyébként az a mai napig szerintem baromi jól néz ki, de utána nem történik semmi. Az ég egy adta világon nem történik benne, remek akció jelenetek sincsenek benne, ugye amikor ki akarják lőni a szemét is, ott lepattam, még azt mondom, hogy ez kurva jól néz ki is, kb. Ennyi. Meg ugye a végén, amikor kiemeli az egész hegyet, tehát az is, hát az 10/10-es ilyen, tehát nagyon jó jelenetek vannak benne, de borzalmasan unalmas, és ez többszöri megnézésre se tudom másként megfogalmazni, tényleg az. Brandon Routh nagyon jó volt egyébként a szerepben, őt hál' Istennek azért később is visszakaptuk, mint Superman, ugye a Holnap legendájából a csávóra, mint hogyha ráöntötték volna a szerepet. Én sajnálom, hogy őt utána nem is keresték meg akár a folytatásokkal kapcsolatban, és hát ugye a folytatást ezt emiatt el is kaszálták, úgyhogy tehát nem is volt egy nagy sikerű a film, de én attól függetlenül ezt a filmet azért szeretem, mert tényleg azért lehet érezni benne azt, hogy szívvel, lélekkel készült, és nem is tudok rá haragudni, nem is tudom lehúzni, úgyhogy ez a lehúzták, de én szeretem, mert attól függetlenül lehúzták ezt a filmet. Watchmen. Hát a Watchmen első
alkalommal borzalmasan unalmasnak gondoltam ezt a filmet. Ugye azt mondják, hogy Zack Snydernek ez lett a legjobb filmje, persze egy az egybe ugye leadaptálta a képregényt. Ebből van egyébként minő meglepő, egy Snyder Cut, nevezzük Snyder Cut-nak, amiben tényleg olyan felesleges jelenetek vannak bepakolva, hogy még unalmasabb lesz az egész film. Viszont, ami első alkalomra nem jött át nekem, az már többször is megnézésé is átjött, hogy igazából ez nem egy szuperhős mozi, hanem igazából egy erős társadalomkritika, és itt azért ki kell emelnem, hogy ez nem Zack Snydernek az érdeme, hanem a képregénynek az érdeme. Vizualitásban viszont tényleg toppacsávó, 10/10 nagyon jól megcsinálta, de nyilván már itt is érezhető sokszor ez a indokolatlan lassított jelenetek, viszont tényleg ez a film, ez azt mondom, hogy kell hozzá egy hangulat, kell hozzá egy olyan vibe, hogy elkapjon, viszont hogyha ez sikerül, és beszippan, akkor nagyon-nagyon bele tudsz mélyedni, és nagyon meg tudod szerintem szeretni. Én emiatt ezt a filmet a teljesen jó kategóriába tudom sorolni, mert amúgy tényleg kurva jó. A tévésorozatot elkezdtem, és hagyjuk. Tehát az említése sem méltó, nálam legalábbis. Az acélember, ugye most újra felkerült a térképre így, hogy kijött az új Superman, arról majd később. Megy a adok-kapok, comment fight, acélember a jó, a Superman a jó, Gunn a jobb, Snyder versum a legjobb. Én pont közéjük tartozok, aki egyébként mind a két filmet szereti, de most egyelőre beszélünk az acélemberről. Szerintem ebben, hogyha nem nézem azt, hogy amúgy tényleg nem egy Superman film, de szerintem ebben van még az úgymond legjobb szuperhős küzdelem, szerintem 10/10 a zene, de azért 12 év után is nagyon szívesen megnézem a filmet is, és a zenét is nagyon szívesen meghallgatom külön. Én attól függetlenül nagyon szeretem, Henry Cavill tökéletes Superman volt, mármint fizimiskára, szerintem nagyon jó hozta. Egy nagyon jó alap sztori volt itt, egy jó univerzum kezdet, ebből is van egy kibeszélőm egyébként, és nagyon sok mindent ki lehetett volna hozni. Én szeretem ezt a filmet a mai napig, és nagyon szívesen meg is nézem bármikor, úgyhogy nálam a teljesen jó kategóriába tartozik. A Wonder Woman. Én nem vártam tőle sokat, az első rész még szerintem az teljesen vállalható volt, kb. Olyan szinten áll nálam, mint az acélember. Nem mondom azt, hogy rogyásig nézném úgy, mint az acélembert, a zené azért annyira nem ragadtak meg bennem, de ez is egy nagyon jó úgymond eredet sztori volt, amit ugye később kaptunk meg. Szerintem ezzel kellett volna kezdeni, és utána folytatni a többivel. Úgyhogy nálam még a Wonder Woman első része a teljesen jó kategóriába tartozik, és szépen el is nyomtam. Hova raktam be? Szóval teljesen jó kategóriába tartozik. A Batman vs. Superman. Ezt a moziban nagyon vártam, szerintem ezt már nagyon sokan sárga földig lerombolták. Nekem amikor kértem a moziban, én azt mondtam, hogy mi volt ez a rakás szar. Szerintem borzalmas volt. Itt is volt egy Snyder Cut, egy rendezői változat, ami valamicskét javította az összképen, de nem tudtam azóta sem megszeretni, és ez belerakom a szimplán nem tetszett filmbe. Tehát nem. Borzalmasnak nem mondanám, mert nagyon jó jelenetei vannak, tényleg nagyon jól megkomponált jelenetei vannak, de ennyi. Na és akkor elérkeztünk a legelső igazságligájához. Moziba megnézve, első alkalommal még azt mondom, hogy jobban tetszett, mint a Batman vs. Superman. Itt már ugye megvoltak a gondok, stb. Itt már ugye volt Henry Cavillnek ez a bajusz retus, és amikor ugye az első jelenetben ott megjelenik a mobilos felvételen, és ilyen fejet vág, csóró, én akkor így voltam vele, hogy hú basszus, ez így fog kinézni az egész filmben, egy nagy vérzést kapok. Hát többé-kevésbé igen. Azt mondom egyébként, hogy voltak nagyon jó jelenetei, meg voltak azok a jelenetek, amiket újra forgattak, hogy szerintem sokkal jobban működött, mint a későbbi Snyder Cut-ban, de nem volt jó ez a film. Még azt mondom elsőre, hogy tetszett, de hogy megnéztem még egyszer, nem. Tehát ez már a borzalmas kategória volt, főleg a CGI bajusz eltüntetés miatt is, meg olyan nagyon katyvaszos volt, hogy nem, borzalmas ez a film. A Snyder Cut viszont valamennyire javított az összképen, de 4 óra hossza. 2021-ben ugye felküldték ugye streamingre, az HBO Max-ra, úgy voltam vele, azt mondták, hogy
Az összes olyan jelenetet belerakták, a 80%-ot, amit kivágtak. Mondhatni, egy teljesen új filmet kapunk, minden. Jó apukám van, akkor itt azért még lehet, hogy lesz itt valami, érted? Úgy voltam vele. És egyébként az első nézésre azt mondtam, hogy figyelj, ez amúgy nem volt rossz. De 4 órás film, és tele olyan jelenetekkel, amit szerintem csak azért pakoltak bele, hogy minél hosszabb legyen a film, mert amikor tárgyáznak, Aquamannek, tehát most ebben nem akarok annyira mélyen belemenni, de hogy még egyszer, még párommal még megnéztük még egyszer, és akkor még bottuk is, hogy annyira nem is tűnt hosszúnak, de amúgy kurva hosszú, hogy még egyszer mondjuk megnézem, nem, kurva hosszú volt. A vége az nagyon epik, ahogy Superman megjelenik, de ott is Superman fekete ruhában van, érted? Snydernek ez a fekete mániája, ez engem megbolondított. Még a 4-3-as képarány annyira nem is zavart, egyébként tableten szerintem tökéletes. Megszoktam. Ja, és ebből egyébként van egy fekete-fehér verzió is. Egyébként, azt hozzá kell tennem amúgy. Érted? Na mindegy. Vicces. Jobb volt, mint a Joss Whedon által megcsinált igazságligája, és sokan ugye várják azt, hogy ezt véglegesen befejezzék. Darkseid egyébként baszat jól nézett ki benne, Stephen Wolf nagyon jól nézett ki benne, de annyira én nem rágnám le a körmömet, hogy én ennek a végét teljes mértékben látni akarjam, de attól függetlenül szerintem ez egy közepes feletti alkotás volt, ettől függetlenül Aquaman. Az elejétől fogva én azt mondtam, hogy Aquaman ne Jason Momoa legyen, szerintem nem illet rá a szerep, szerintem Lobo szerepére sokkal jobban illet, és mit ad Isten, Supergirlben ő lesz Lobo, a őt még megtartották az előző DCU-ból. Nekem egy kellemes csalódás volt ez a film, a látványvilága, meg úgy az egész eredet sztorit szerintem egész jól összejön, még a poénok is egész jól működtek benne, voltak benne horrorisztikusabb részek, szerintem az is kurva jó volt, úgyhogy ezt a részt egyébként nagyon szívesen újra nézem, ugyanúgy, mint a Wonder Woman-t vagy az Acélembert. Az Igazságligája előtt, meg a Batman vs. Superman előtt ezeket hamarabb megkapjuk. Szerintem az egész univerzum sokkal jobb irányt vehetett volna, csak hát ugye a Marvel ellépést kellett tartani. Joker. Ezt én elkezdtem nézni, de annyira nem kapott el a vibe, nem is kötött le annyira, mondják, hogy nagyon jó. Én független attól, amennyit tudok erről a filmről, én azt vallom, hogy egy Joker néven eladott teljesen más kategóriájú film, ami abban a kategóriában biztos működne. Elég sokan vannak ugyanígy vele, hogy a legjobb képregényfilm. Hát nem, szerintem nem, attól függetlenül merem azt mondani, hogy még teljes mértékben azért nem láttam, nyilván YouTube-on azért láttam belőle jeleneteket. Joaquin Phoenix biztos zseniálisan hozza a karaktert, bár nekem annyira nem jött át, valamikor egyszer biztos, hogy meg fogom nézni, de az nem a közeljövőben lesz, úgyhogy egyelőre áthúzom azért a nem láttam kategóriába, hiába láttam belőle 20 percet. Akkor vegyük is elő a második részét, tehát ugye én ezt meghallottam, hogy musical volt, hallottam is, hogy egy nagy bukás volt, szintén nem láttam egyébként, de nem is érzem a szükségét annak, hogy én ezt mindenféleképpen látni akarom, mert nem. Tehát ugye, hogy az első rész se kötött le annyira, így ez a második rész abszolút nem fog lekötni, úgyhogy ebből túl sok minden nem is tudok hozzáfűzni. Na, Wonder Woman 2, ami a VV84. Az a része, hogy a 80-as években játszódik, még azt mondom, hogy nem is rossz. Csak furcsa volt egy ugye igazságligája után ezt a részt úgymond kidobni, tehát ezt úgy tudtam volna elképzelni, hogy Wonder Woman 84, vagy nem, bocsánat, Wonder Woman 84, és akkor esetleg úgy egy igazságligája, tehát kronológiailag szerintem, hogy elég katyfaszos volt így, mondjuk attól függetlenül borzalmas ez a film, Pedro Pascal benne van, itt még azt mondom, hogy viszonylag tűrhető számomra az a színész, de nem, ez a rész ez borzalmas volt, tehát ezt egyszer láttam, és nem. Függetlenül attól, hogy egyébként az igazságligáját láttam kétszer, ugye egyszer moziban, egyszer itthon, de nem, többször nem is akarom ezt a verziót megnézni. Ugye ez vonatkozik a Wonder Woman-re, és egyszer láttam, többször nem kérek belőle. Köszönöm szépen. Nem hiába rezetelték az egész DCU-t. No, az új Pattinson féle Batman. Én ezt streamingen láttam legelőször, nem tetszett, unalmasnak tartottam. Viszont egyszer csak elkapott egy ilyen nyomozós thriller hangulat, hogy szeretnék ilyen filmet nézni, de kicsit ilyen Arkham stílusba, úgyhogy megnéztem még egyszer ezt a filmet, és tetszett. Amúgy a hangulat elkapott, Pattinson egyébként amúgy
annyira nem volt rossz Batman szerintem, mint ahogy őt leúzták, és ugye a második rész az elvileg most lett kész a forgatókönyv, hát majd valamikor ezt is 27-ben megkapjuk, hát már azért itt is 5 év eltelt, de közben ugye volt egy DCU rezet, hát érdekes lesz, de maga a film egyébként így, hogy azért második megnézésre már jobban tetszett. Nem mondom azt, hogy nem akarnám megnézni még egyszer, amikor pont elkap egy olyan hangulat. Én szerintem egy teljesen vállalható jó film lett egyébként belőle. Aquaman 2-t azt most néztem meg nem is olyan régen, mert eddig nem voltam hajlandó, úgy voltam vele, hogy nem érdekel. Rezetelik az egész filmes univerzumot, nem is vagyok rá kíváncsi. Valószínűleg ugyanúgy el lesz vágva a vége, mint a Snyder Cut-nak, úgyhogy nem is érdekel, de most valamilyen úton módon mégis kedvet kaptam hozzá, és azt mondom, hogy na, nézzük meg. Hát nem lett borzalmas, de annyira nem is lett jó, és valamennyire le is zárják itt úgymond Jason Momoa féle Aquamannek a sztoriát, úgyhogy nem hordoz magával a rossz szájízt, de nem is érzem azt, hogy azt most a közeljövőben meg akarom majd nézni, úgyhogy egyelőre én beraknám itt a közepes kategóriába. Hogy elment egynek, de nem volt kiemelkedő. Volt egy ilyen ragadozó madarak. És sajnos azt kell mondanom, egyébként még azt sem tudom mondani pontosabban, hogy a DC-s filmek közül csak borzalmas filmet gyártottak, mert egyetem a Marvelnál is van ilyen, de most a DC filmes tábort dagasztjuk itt a borzalmas kategórián belül. A ragadozó madarak borzalmas volt. Szar. De nem tudok olyan jelenetet mondani benne, mert azt mondom, hogy na jó, nem volt ez annyira fos, csak viszonylag szar. Szar volt. Nem tudok többet hozzáfűzni. És közben egyébként én a Suicide Squadokat ki is hagytam, úgyhogy egy fél pillanatot kérek és bele is rakom, csak hogy teljes legyen a repertoár. Van egy IR-cut elvileg, kampányolt is egy darabig a rendező, hogy ez megvalósuljon. Nem tetszett nekem az a film egyébként. Nem volt jó. Láttam kétszer, hogy megkedveljem, tehát azért a legtöbb filmnek azért adok egy esélyt, és hogyha második nézésre tényleg azt mondom, hogy amúgy annyira nem rossz, akkor nyilván feljebb értékelődik. Nem tudtam megszeretni ezt a filmet, és Gunn-féle Suicide Squadot se, ez a film se tetszett, pedig attól függetlenül, hogy a később vagy a korábbi filmjei amúgy tetszettek a rendezőnek, ez abszolút nekem nem jött át, nem is akarom újra nézni. Na, Black Adam. Én vártam úgy ezt a filmet, mert amúgy én szeretem Dwayne Johnson-t, nekem amúgy a filmjei tetszenek, nem kiemelkedők, nem világmegváltók, de amúgy alapjáratan amúgy tetszenek. És elmentem moziba megnézni ezt a filmet is, még az első 10-15 perc az tényleg bedesz, ott szétcseszi ott a zsoldosokat, ott nagyon keményen megjelenik ő nagyon kampányot, az egész hierarchiát ő át fogja formálni, új DC-s univerzum fog itt kezdődni, majd Supermannel összecsapnak egyébként, amit én nagyon szívesen egyébként a mai napig is megnézném attól függetlenül. De ez a film a 20 perc után így ilyen nagyon lejtmenet. Még moziból kijövő azt mondom, amúgy nem volt az annyira rossz, hát egy közepes szintet megüt nálam, mondhatnék kicsit azért, hogy kicsit jó szívűbb vagyok vele, és jobban felértékelődik, nem is rég ugye újra néztem, magam magányába, magam unalmába is. Rá kellett jönnöm arra, hogy nem. Ez egy borzalmasan szar film, vagyis nem borzalmasan szar film, de rossz. Tényleg rossz. És köcsög leszek, rohadék leszek, de a Black Adam-et behúzom ide egyébként a borzalmas kategóriába. És bocsánat, egyébként így a Black Adam-nél látom, hogy közben a Shazamet nem is rakta be nekem, valami nem mentette el a nézést. Szóval ugye a Shazamok, míg az első rész azt mondom, hogy nem is volt annyira rossz, egynek elment, nagyon nem is tudok mit hozzáfűzni, közepes, tehát nem akarom annyira újra nézni. A második részt azt egyszer láttam, szintén nem akarom újra nézni, de nem is tetszett igazából. A második rész az már abszolút nem tetszett. A ruhadesign meg ezek az a kurva jók voltak benne, de így maga a sztori, meg úgy az egész, így nem tetszett. Abszolút, és remélem, hogy most már nem hagytam ki nagyon semmit, elnézést. Na de,
Jön a Flash film, ugye ez nagy nehezen megszülték. Ezra Millert én nagyon nem bírtam megkedvelni, már az Igazság Ligájában se, ugye a sok balhéja, meg még rá is tette egy lapáttal, és annak ellenére őt nem rúgták ki, úgy, mint annó ugye Johnny Deppet egy másik ügy kapcsán, úgyhogy emiatt le is húzta nálam a renoméját a film, de viszont ugye szányra kapott nem csak a pletyka, hanem ugye a trailerben is megjelenik benne maga Keaton, az igazi, az egyetlen, a legjobb Batman számomra, úgyhogy úgy voltam vele, hogy kap egy esélyt ez a film is, streamingen természetesen, amit azóta azért megnéztem már, vagy kétszer. Ezt a filmet én azért elég erősen kiagyott zicsernek gondolom, mert ugye azért a Flashpoint Paradoxon című képregény volt az alapja. Itt ugye azért már volt egy Aquamanünk, volt egy Wonder Womanünk, simán lehetett volna ugye a Atlantis vs. Themyscirás dolgot meg is ejteni, belerakhattak volna egy vékony Superment, vagy mit bánom én, vagy akár egy másik színész által játszott karakter, akkor mondjuk akkor is leúzták volna a filmet. Még Keaton Batman, azt mondom, hogy oké, még ő úgy működött, de akkor Jeffrey D. Morgant is akár castingolhatták, végülis ő volt ugye Thomas Wayne, kiajott zicser volt, a CGI-t azt meg sem említsük, mert az nem, tehát itt mondják, hogy direkt volt olyan, de direkt volt szar, oké, értem. A pofátlan cameónak belengetett dolgokról egyébként, amit ugye később tudtam meg, hogy ugye Nicolas Cage se adta az arcát dolgokat, tehát borzalmas volt ott is a CGI, de attól függetlenül amúgy jó volt látni Nicolas Cage-et is, mint Superman, mert ugye annó ugye Tim Burton akart rendezni egy Superman filmet a Nick Cage-nek a főszereplésével, ugye ez nem történt meg, itt valamilyen szinten jó volt látni, Christopher Reeve-et is nagyon jó volt látni CGI karakterként, bár borzalmas volt szerintem, úgyhogy ez a Flash film egyébként egy nagyon jó film lehetett volna. Nem mondom, hogy botrányosan szar, mert egyébként vannak részei, ami működnek, nagyon sok része, ami egyébként nem. Nem érzem azt, hogy én bármikor is azért most a közeljövőben újra akarjam nézni, de ha éppen Flash filmet akarok nézni is, addig még nem lesz új, akkor valószínűleg majd rá fogok fanyalodni, de nem lesz a kedvencem, úgyhogy egy nagyon-nagyon erős közepes alá. Tehát ez nagyon a végén kullog azért. Kékboger, ezt abszolút nem láttam. Úgy tudom, hogy ezt majd valamilyen szinten fogják folytatni az új univerzumba is, animációs formában. Ennyit tudok róla. Nem kapott el a hype, hogy én meg akarjam egyszer is nézni, majd valamikor eljutok odáig, akkor biztos tudok majd mondani valamit róla. Egyelőre nem úgy érzem, hogy én most annyira kíváncsi lennék erre a karakterre, úgyhogy ez majd még a jövő zenéje, úgyhogy kb. Ennyi. És akkor eljutottunk a DC filmes univerzumnak az utolsó most megjelent filmjéhez, az új Supermanhez, ami mindenki matinének, mindenki lehúzza, vagy annyira nem mindenki, mert egyébként meg kritikusok is pozitív véleménnyel vannak róla, meg a nézők is, és én is. Szerintem egy teljesen jó film lett, teljesen jó Superman mozit kaptunk. Nyilván nekem még azért ezt is, ahogy az új Fantasztikus 4-est is azért még így streamingen, majd jó minőségben meg kell nézni, mert egyértelműen ezt nem kameráson fogom megnézni. De nálam ott van a teljesen jó kategóriában. Nem akarom összehasonlítani az Acélemberre, hogy melyik a jobb. Mind a két film nálam ugyanúgy működik, van ami ezért, van ami azért. Én azt mondom, hogy egyébként a kettőt kellett volna egy kicsit úgymond egyből gyúrni. A Henry Cavill féle Superman lehetett volna Supermanesebb, az új Supermanben lehettek volna epikus fightok, mint az Acélemberben, meg lehettek volna olyan zenék is, mint az Acélemberben. Én szerintem ennek a kettőnek a stílusának a kicsit az ötvözése adott volna ki egy tökéletes Supermant, de mondom, mindenféleképpen újra fogom nézni, lehet, hogy majd lejjebb fog nálam értékelődni, vagy feljebb, meglátjuk, ez még azért a jövő zenéje, bár az, hogyha nekem még azt újra meg kell nézni, a Best of kategóriába szerintem nem fog bekerülni, mert azért annyira nem tetszett a film, viszont nagyon várom a folytatást. Ennyi volt, srácok, jó hosszú lett ez a videó, rengeteg Marvel filmen végigmentünk,
Az utólagos pótlásokat így, bocsánat, de valamilyen nem mentette el az a szutyok. De legalább eszembe jutott és tudtam pótolni, nem akartam egyik ilyen filmet se nagyon kihagyni, ha igen, akkor nyugodtan írjátok meg kommentbe, és hogyha tetszett a videó, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, tisztában vagyok vele, hogy nem leszünk egy véleményen, biztos vannak olyanok, akiknek mondjuk az egyik film inkább a best of kategória, ami nálam mondjuk a best of az inkább közepes, de hát ugye emberek vagyunk, mindannyian ugye más véleményen mozgunk. Ettől függetlenül én nagyon kíváncsi vagyok a ti véleményetekre is, úgyhogy írjátok meg kommentbe, hogy nálatok kb. Mi a rangsor, nem kell ennyire részletesen, nagyon kíváncsi vagyok rá, vagy hogyha ti is csináltok egy ilyen tierlistes szavazást, megpróbálom ennek a linkjét berakni egyébként hozzászólásban, remélem, hogy fog működni. Végig tudjátok ti is nyomni, hogy kb. Nálatok hogy néz ki ez a szitu, mentsétek le a képet, és szerintem Discordon be is tudjátok dobni a képet. Nagyon kíváncsi vagyok ténylegesen a ti rangsorotokra, hogy nálatok hogyan épül fel egy Marvel és DC-s filmes, képregényes univerzum a ti szemszögötökből. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok. Még egyszer, hogyha tetszett a videó, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornát, és a véleményeteken kívül még azt is nagyon szívesen venném, hogyha kommentbe megírnátok, hogy legközelebb milyen listával készüljen nektek, mert egyébként szerintem ez tök jó. Nekem amúgy nagyon tetszett, úgyhogy ilyen kategóriai videók még jönnek majd a csatornára, lehet nem képregényes, lehet egy kicsit rövidebbek lesznek, de fognak még jönni, úgyhogy köszi szépen, sziasztok!